Ez itt a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Sebestyén Balázssal, Rákóczi Ferivel és Vadon Janival. Itt a Klassz FM-en. Hoppá, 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 6 óra múlt 11 perccel, jó reggelt kívánunk mindenkinek, hello Jani, hello Feri, buongiorno, sziasztok, hasta la vista, ciao amici, cantucci, cantucci, fettuccini, és prosciutto, fenne, na mi van, láttam itt egy autót, megpróbálom ugyanezt a színvonalat hozni, mint tegnap, és megint megyek jó, aha, Tegnap nagyon kiegyensúlyozott volt, ez ma is hozni fogja. Á, most már egy kicsit ingázik szerintem. Most szevasztok, jó reggelt mindenkinek. Hello! Ja, gyerekek, hát hoztam nektek egy csomó mindent, Pármából, sonkát, az egész vidék Emilia Románia és Liguria legfinomabb kincseit hoztam el nektek. Kérlek, ilyenek voltak. Hol van ez? Hát kérlek, szépen elvették az alfa alkatrészekkel együtt a határon. Rohadjatok el! Tegnap kiszóltam nekik, rohadt élet, szóltam, hogyha látnak egy embert, egy rohadt nagy utánfutó, nem fémkereskedő, ne bántsák, csak jönnek az alkatrészek, gömbfejek, összekötők, gömbcsuklók és lengéscsillapítók. Hát tegnap már ezzel fogadott mindenki, hogy mi van, na van-e alkatrész, hallották az adást, köszönöm szépen, igazán kedvesek vagytok. Ja, imádom egyébként nagyszerű ezt, hogy persze, tehát hogy mindig van nyilván egy-két kedves igazi barát, meg olyan ember, aki közel áll hozzád, és akkor visszamondja, de jó fejem mondták. Mindig. Jó feje mondtál? Jó, de tényleg nagyon jó feje mondtál. Mégis egy kétmillió embernek beszélünk, tehát ezen ne csodálkozzunk, hogy ez visszajut, de igen. Mi nagyon sokat emlegettük, hogy jóféle bontóból mentél, jóféle bontóba, és hát megtaláltál, alkuttál, nem kell, abból raktad össze. Láttam, hogy újabb alelső ajtód, ez már az? A tiéd kész van, csak akarok kérdezni. Én meg vagyok. Nem kellett hozzáhozni semmit, nem alfával voltam, Fiat 500-assal kérlek szépen. Az való, mi mindig, amikor ha eljutunk így autóbérlésre, akkor valahogy azt szeretjük. De arra raktad a kulcsaidat? Igen. Hogy férsz te abba bele? Nagyon egyszer, hátra tudod az ülés, mögéd már mondjuk nem fér senki. Imádom, annyira jó volt. Olaszországot szerintem csak így szabad. Tehát ha már bérelszok ott kint kocsit, akkor csak valami ilyen vicces. És kilógott a lábad, mint... Nem, olyat vettünk, vagy olyat béreltünk, aminek a tetejét le lehet nyitni, ja, és akkor én kinéztem így. Tehát nem ilyen frédi. Nem ilyen frédi volt, hogy alul meg a lábad nagyon szabad. Nem úgy volt, hogy a hátamra vettem, és akkor benne ült a béka, meg a csomagok, és így mentem végig. Az menő. Na és jó volt? A gyerekek, nagyon jó volt. Már megint nagyon jó volt, én nagyon szeretem őket, ahogy élik az életüket, ahogy például élik az antik városaikat, az egyszerűen tök jó. Hát mi úgy mentünk, hogy leszálltunk Milánóban, azt hiszem egy laza 1000 kilométert tettünk bele a kocsiba, mert az a fajta kirándulás volt, amit tudod, mindent megnézünk, menjünk, még ez belefér, és aztán majd, ami nagyon tetszik, oda visszamegyünk, majd egyszer később. Ezért aztán Gardató, Verona, akkor, ugye? Há, nézd meg, könyvbe lábat teszem. Hát az egy csoda. Nagyon-nagyon. Én ugye még nem voltam, de nagyon szeretnék. Komó van balra föl, Milánótól, ott lakik ugye a George Clooney, meg igen, a többiek. És a másik, az meg a Garda, az meg ilyen nagyon nyugodt nyaralós, tehát az a nem annyira fancy, nem hát annyira igen gazdag. Viszont ott minden van, ami engem érdekel. Ott valószínűleg minden van, ami téged érdekel. De szerintem téged egyébként az összes olasz város érdekelne, mert te ezek tele vannak ilyen 1500-as évek épületeivel. Mert nem is ért. Tehát én már rég lemondanám az egészet, de hogy is. És ami szuper benne, hogy egyébként ők jól élik ezt a várost, pont az előbb meséltem, ott van a firenzei dóm, egy ilyen gyönyörű nagy épület márvánnyal, ezek este ott ülnek, érted, és nem szól senki, ül a lépcsőn, mondjuk nem hagyja ott a szemetét, tehát összeszedik. Milyen meglepő, és dumcsiznak, ott üldögélnek, dumcsiznak, beszélgetnek, isznak egy Fiatalok kint vannak, bizony. És tök jó, ott a rendőr, nem szól rájuk, valószínűleg akkor rászól, ha ott hagyja a szemetet, vagy valami nagyobb buli van, de nem csinál senki a milánói dom tövében. Azért jobban. Néhány dél-olasz városban előfordul, hogy a maffia nem viszi el a szemetet valamiért. Az Nápoly, igen. Viszont... A Nápoly kemény. Várjál, de ott is az ilyen szent épületekre vigyáznak. Tehát az utcán nem tudsz közlekedni, most már tudsz, egyébként az néhány évvel ezelőtt volt ilyen nagyon nagy nagyon nagy gáz belőle, de most már azért ott is megvan. Szóval itt nem annyira. És akkor bejutottunk-e például egy balzsamecet manufaktúrába, fölhívtunk ott egyet, utána mentünk Modenába, és akkor beugrott Modena balzsamecet, mondom, nézzük már meg, hogy készül, és kettő van olyan, ami ilyen eredetvédett van, 5 csávó az egész vidéken, akik ilyen über professzorok, megy a pipettával, és elkezdi kóstogatni a balzsamecetet, és ha te olyat csinálsz, akkor kapod meg ezt az eredet védett DOP jelölést. Következő balzsamecet gyártás 16 literes hordóval indul,
miután lefőzték, azt nem tudom, hogy az alapot hogy csinálják, de van valami erjesztési folyamat, valami főzési folyamat, ide beteszi, majd vár egy évet. Nem csinál semmit. Ha. Vár egy évet, na várjál, amikor 16 literes hordóból lesz körülbelül a fele egy év után, mert nyitva van a hordó, csak egy gézlap van rátéve, tehát nincs lezárva. Azt utána átönt egy kisebbe, és amikor ezt 25 évig csinálod, akkor megvan az első. Na, hosszú távú projekt. Ha ma te balzsamecetet akarsz gyártani, el akarod kezdeni, 25 év múlva megvan az első palackod. 25 év. 25 év. De milyen viszkit nem tárolnak addig? Hát az igazi jóba, tehát az aranykupakosba. Az, na jó, igen. Azt mondja, már 8-tól már jó. Tehát akkor 8 év múlva már úgy körülbelül lehet vele valamit csinálni, de ami nagyon tuti, az 25 év. Hát akkor a gyereket már nagyon korán ki kell zavarni a szőlőben. 4 éves, hogy ki kell zavarni. Kisfiam, és meg 4 éves, hogy de ha ebből akarsz élni, akkor irány, mert akkor így is csúszásban vagy. Most kezdve. Hát ők 100 éve csinálják, akiknél mi voltunk, egy nagyon helyes nő volt. Az is például tök érdekes, körbevezetett, megmutatott az egész birtokot meg, hogy mit, hogy csak ott magyarázott, és akkor a végén kérdeztük, hogy mivel tartozunk, hogy nyilván hát az idejét. Aztán semmivel, ez a dolgom. Mondtam, hogy ne haragudjon, micsoda, hogy nem kell fizetni. Egyébként vásároltunk nála nyilván, de ez már csak utána derült, hogy ott még kóstoltunk, hogy így aranyosból megmutatta. Nyilván lett volna más dolga, és így márciusban már biztos kell valamit csinálni, nem a szőlőt metszeni, vagy nem tudom, mit kell csinálni ilyenkor, de hogy ez is ilyen tök aranyos volt a dolog. És milyen jó, amikor a 25 évig ér le ez balzsamecetről, kiderül, hogy kétszer lefújta a kereszthúzat a gészt a hordó tetejéről, egyébként rossz szőlőt választottunk, igen, ja, és a hordóban már valamit tartottak. Vagy belerúgtál volna a veszkocsizmád, és kiukadt tőle. Benc, óvatosan mozogjon, mert elnézzem, elékez kapat. Most olyan hordó, amiben... Olyan hordó, amiben a 25 éves volt, abból volt körülbelül azt hiszem, 300. Tehát ha egyet kirúgok, még marad. Atyaisten. Tehát ők több mint, azt hiszem, 3000 hordóval dolgoznak. Ezt mindez családi, várj, egy családi gazdálkodásban. Nagyon jó volt. Nagyon jó volt. Voltunk Monzában, a Ferrari Múzeumban. Igen. Nagyon aranyosak. Ki van rakva egy, tudod, az a tábla, amit a versenyen kiszoktak dugni így a korláton. Igen. Mert hogy kapja a pilóta az infót a fülére, de hogyha az elromlik, akkor van egy ilyen, nem tudom milyen táblának hívják, és akkor azon az van, hogy Forza Mihály. Csak ennyi, de ahogy bejössz, akkor rögtön ez van, ez a tábla van, és olyan aranyos volt, egy kicsit ott meg is szomorodott mindenki, mert nyilván szorít, akár szerette Schumachert, akár nem, de azért szorít neki, és ahogy belépsz, ez az első. És hát hát az egész Maranello az csak a Ferrariról szól, tehát hogy nem hiszed el a dolgot, az egész város szerintem abból él. Egy akkora, van egy nagyon nagy gyár, ahol ők dolgoznak, de most építettek egy újat. Biztos, ami biztos, óriási a dolog, és van egy múzeum, ahogy megérkezel, akkor rögtön jönnek, hogy és Ferrari tesztvezetés, lehet, mit én hány euróért, amennyit akarsz, akkor kérdeztem, hogy pályán lehet-e csapatni, na mondom, akkor ott a csábó elkezdett röhögni, hogy nyilván odaadják ilyen versenypályán, a Ferkót nem adják oda, csak ott a városban tudsz menni. Egy kicsit, aha. Hát mondtam, hogy ez engem úgy nem az nagyon nem, az nem jó. Ha olyan, hogy beül melléd egy rendes arc, aztán lehet veretni a dolgot, akkor az nagyon jó, de hogy így nem érdekel. És hát a dicső régmúltól kezdve napjainkig a Ferrari Múzeumban is van egy olyan csarnok, az fantasztikus, majd hozok be fotót, belépsz, tök sötét minden, ilyen sejtelmes fények vannak, és van egy félkörívű megdöntött pulpitus, és ott van fönt az összes olyan F1-es autó, ami vagy a konstruktőri, vagy pedig az egyéni világbajnoki címet megnyerte. Egy ilyen félkörben, és így nem hiszed el, gyönyörű. Tehát tényleg az menő. Nagyon szépen megcsinálták. Most építenek Ferrari parkot Barcelona mellé, úgyhogy megvan az új úti célom. Azt is meg. Ugyanaz, ami Abu Dhabiban van, hullámvasúttal, a világ legnagyobb hullámvasútja lesz az egyik, és ugyanazt hozzák, ami az Abu Dhabi ilyen világhírű Ferrari park, ami olyan úgy ment a Ferrari 200-zal, vagy az a hullámvasút, még Alonso sem merte fölemelni a kezét, föl van a videó. Beírod Abu Dhabi, mit tudom én, Alonso Massa. A második videó, amit kidob a YouTube-on, az, hogy kipróbálják ezt a 2 másodperc alatt van 200-on a hullámvasút. 3 másodpercet 200-on. Massa így fölemeli a kezét, az Alonso beveszi az első két kanyar, torzul az arc, és a harmadik kanyar után meri fölemelni a kezét. Na ezt építik meg Barcelona mellett. Úgyhogy... De Alonso biztosra ment, előre ült, nem? Előre ülnek. Csak hogy ő legyen az első. Massával ülnek egymás mellett. Massa nagyon élvezi, Alonsonak nem természetes a mosolya. És már Alonso se élvezi, tudod. Igen, mert nem te irányítasz. Nem. És ez jön Barcelonában. Ezt megcsinálják most. Az utasítást várom. Figyeljetek, mert Barcelonában van minden. Miért nem hozzák ide Budapestre a Vidán Park? Így van, hát ez az.
Igen. Ez valami nem tudom hány millió dolláros beruházás. Mert a hanga megfúrta. Hát túl hangos lenne. A kőszáli kecskék nem szeretnék. Hát de ne oda, valahova máshova. Egy ilyen nekünk is járna szerintem. Giga beruházás. De valami giga beruházás, és hát brutál turista mennyiség. Szóval, hogy arra konkrétan egy város épülhet, mert eltartja. Ez épül Barcelona mellett. Egy kicsit én zsírikettem, igen. Ez a kint is, nagyon mondom, itt nincsenek ilyen jellegű mókák, tehát nincs hullámvasút, de úgy nagyon érdekes végignézni azt a fejlődést, hogy például ki van rakva az összes világbajnok sisakja. Hát, hogy ezek te az 50-es években miben vezettek? Hát egy Billy, nem hiszed el. Csoda, hogy túléltek. Csoda. Egy Billy van az embereken, és akkor hajrá gyerekek mentek, vagy a kis szivarka, amivel annak idején ugye versenyeztek. Hát azt nem is érted, hogy ott nem, már nyilván meghaltak, már akkor is voltak sajnos balesetek, de így egyszerűen nem érted, és olyan sebességgel. Szóval fantasztikus volt. Jó kaják, mi? Hát ezek tudnak főzni. Lehet, hogy... Legegyszerűbb étterem, és tök jó, nem? Nem tudom, hogy csinálják, de ahol még, amire azt mondtad, hogy volt egy olyan turista hely, amire így véletlenül ráharaptunk, és akkor ott, amit én ettünk összesen 4 fogást, így ketten, és akkor abból az egyik egy picit nem sikerült. Aha. De még arra is azt mondtad, hogy basszus jó. Működik. Igen, tehát valami van, friss alapanyag van, marha büszkék arra, amit csinálnak, tehát mindenütt nyomják. Ez ugye az északi régió, tehát ott ez a pármai sonkás cuccakó kicsit följebb. Milárai makaron. Hát az nincs. Milyen monté van, mint hogy a bolognai spagetti se létezik csak nálunk, tehát ki nem nagyon ismerik, bár most már turistás helyek bevették, tehát ők a bolognai szósz nem eszik spagettivel, mert a spagetti tészt alkalmatlan a bolognai szósznak a magába szívására, tehát ők másfajta tésztát használnak. Hát meg nálunk maradékból csinálják. De meg ami jut ja, a dolog. Az előző napi rántott húsból. Jók a kaják, zöld, tehát olyan a piac, a hal piac, jaj, ezeket én nagyon-nagyon bírtam. Szóval jó, tényleg jó. Találtál valami receptet, amit át tudsz rakni? Hát, fél cukkini virágot gondoltam, hogy azt megoldjuk. Micsoda? A cukkininek a virágát rántják, vagy sütik, nagyon jó. Az menő. Ja, és ettem egy különlegeset, szamárhúst. Eszik? Eszik. Igen, én is hallottam. De kényszerűségből elütöttetek a Topolinóval? Mi a szabad barom? Majd most már kivágjuk a combját. Anya, elviszünk. Nem, nem is tudom, hol volt. Mantovában voltunk, és akkor én nézegettem az étlapot, és a Danki szón akadt meg a szemem. Mondom, béket, figyelj, az nem szavár? Azt mondja, de igen, az. Kijött a pincércsába, és elmondta, hogy ez náluk régi tradicionális étel, de az a baj, jaj, hogy ők szeretik a szamarat, de élve is szeretik, és a szamár jó munkás ember, tehát nem öljük meg étel szempontjából, mert dolgozik. Viszont amikor öreg lesz, akkor már nem tud dolgozni, akkor viszont már megöljük, vagy hát szegény elpusztul, nem tudom, természetes állapotában, és mondta a csávó, hogy az van, hogy ezt 3 napig kell főzni. Aha. Ahogy jó legyen. Viszont kihozta, viszont olyan 3 nap után, hogy beleőrülsz. Igen. Tehát 3, olyan a szamár, hogy megőrülsz, annyira finom. Hát mondom, egy próbát megér, ha már ott szegény, vagyunk. Szegény, visszamárka, nem? Hát de most... Jó, majd mondjuk egy picit bonyolult, hát érted, bemész hétfőn, az csütörtökön ehetsz, tudod? Igen, rohasokat kell válni. Akkor egy ilyen szamár becsináltat legyen kedves, 3 napig főz. 3 napig rocsogtatják, és akkor viszont megfelelő puhaságú lesz, mert már idős van. Nagyon jó. És hallod a konyhából, hogy... Tök kellemetlen. Hallgass már, hagyjál már. Csak halljál már meg, szeretnél már. Ezek a magyarok ezt szeretnek. Senki nem vesz soha. Basszus. Még élhettél volna pár évet. Mondtam, hogy vegyük le. Úgyhogy az volt a legkülönlegesebb, amit így most megkóstoltam. De azt látod, a tengergyümölcsei az mindig jó, ugye jó kagyló, jó hal, frissen ott a tengerparton. Nagyon más a dolog. Úgyhogy így volt. Na jó van, akkor jó volt. Nagyon jó volt, nagyon. Itthon mi a helyzet? Hát itthon... esett a hó, érted, ugye? Esett a hó. Hol esett? Jani kiköhögte a gubát, hogy ilyen szépen mondjam, szépen balinak. Csinált egy ilyet, aztán meg... És ezzel tized balinak, vagy ti tisztelitek az ötöt. Szeretném látni az OMS. Az a baj, hogy van róla. Van. Van róla. Én nem hiszem el egyébként, hogy tényleg van ilyen, de valaki fölrakta már az egyik videó meg azt a portára, ahol hogy a kékes tető. Gyerekek, balival fogadni nem jó. Balival nem jó fogadni. Ez engem nem érdekel, hogy valaki fölrakta. Az OMS jelentését. Engem érdekel, látni. Mert már helyetted is kifizettem. De most nem az van, hogy megdumáltátok, hogy engem átvertek. Rohadtul nem. Odaadta neki olyannyira, hogy utána kellett vinnem. El is hagytam, de megtaláltam. Elhagyta, de én találtam meg. Tehát, gratulálok. Szépen úriember volt, köhögött. Így csinált is egy 10-es volt. Igen. Oda is adta.
De miért adtál 10-et? Hát 5-öt akartunk adni. Én csak 2 felet adok neked, Jani, ne haragudj. Nagyon jó veletek fogadni, gyerekek. Bármi, amire akartok, arra fogadok, mert ez nem megy nekem. Bizony. Hogy hát köszönöm. Köhögjétek csak szépen. Így ki. Van. Kettőt köhögtem, mert tudod, 3 nem ennyi időskorban más is jön. Öröm veletek játszani, srácok. Öröm, egy élmény, amiben akartok. Nyugodtan, bármi. De most az, ha, és az egy decemberi felvétel, Jani, ne legyünk már hülyék. Az OMS-től, én azt mondtam a fogadásban, hogy az Országos Meteorológiai Szolgálat jelentésében benne van, hogy havazott, akkor adunk pénzt. Ezt mondtad? Én ezt mondtam. Kékesen esett, konkrétan 3 cent is hó volt. A Jani még, pedig nem én mutattam, még videófelvételt is mutatott róla. Ez a baj, hogy... Tényleg esett. Illetve hallgatók is írták. Nem tudtam vele mit kezdeni. Bár a hallgatók jó arcok most is megírják, ha kérem, hogy írjanak legalább 2 helyet, ahol ma reggel havazott, jön mindjárt 2 hely, hogy veled vagyunk, Bari, itt havazott. Jó, mondjuk simán el tudom képzelni, hogy egy nappal korábban Balázs felzavarta a stylistját, és a kiszoratott vele, hogy én 600 kilós lisztet, vagy én de nem tudod, tudom. Tudod, csak a kamerára megnéztük a képét, hogy mennyit fog be. Igen, most látsz? Szórja. Lemértük, és kiszortuk. Én se hittem el, mert néztem az OMS-nek az oldalát, 0000000, nézem a hójelentéseket, nem mondom, oké, ez megvan. Biztos megvolt. Már küldték a kedves hallgatók. Vagy küldték. 3 esett, esett, Bali, esett, igen. Igen. Sajnálom. Akkor most valaki azt írja meg, hogy nem esett, adj vissza. Igen, csak egy egészen kicsi esett. Úgyhogy hát az be kellett, hogy csak egyébként nincsen semmi, kikerültél egy hidegfrontot, úgyhogy tök jó kommentélve, nagyon hideg volt. Vasárnap már nagyon durva idő volt, de most jön a 20 fok, aztán majd jön megint a hideg. Bizony. De megyünk, csúszkálunk bele a tavaszba, úgyhogy ennyi, jó lesz, nincs nagy baj. Ilyen jól időzítem én mindig ezeket a kis tavaszi elkirándulásokat. Ilyenkor, tavaly, amikor voltunk, akkor március 15 szintén hóesés. Azt én is csináltam, igen. Gyerekek, összetört a telefonom, szörnyen lelkibeteg vagyok. De mit csináltál vele már megint? Kiesett a kezemből. Rájöttél végre, hogy bakvágány? Nem. Nem, kaptam bankomtól egy egyenlegutás, és kiejtettem a telefont a kezemben. Elfelejtettem, hogy jön még pénz. Elfelejtettem, hogy egyszer, annyira megijedtem, meglepődtem, hogy kiejtettem a kezemből. Mennyi egy ilyen ifóra egy ilyen előlap? Ez drága, nem? Hát ez ráadásul az újabb, ez. 40-én megcsináltatom neked. Igen? Hallod, egy nem tízesünk van. Ez nem olcsó, mert ráadásul erről azt mondják, hogy töretetlen. Hát üveg, sajnos összetört. Pedig nem, annyiszor rejtettem már, nem tudom, mitől függ, hogy mikor törik össze, mikor nem, vagy zélére esett, vagy pontalapra esett, nem tudom. Szerintem a padlószőnyeg és a viakolor közötti különbség. Igen, a márvány szétvágta. Látod, be kellett volna menned a szobába. Igen. Ahogy a csarnokban ejtetted. Na mindegy. Valószínűleg teszek rá ilyen fóliát, vagy gyűlölök mindenféle tokot meg fóliát, csak tele van üvegszemcsével. Ne, cseréltes ki. Hát nem... amíg nem tudom kicserélni, tehát ma is forgatok egész nap, addig kell rá, nincs ami fólia nálad ilyen. De mindig van. Ahogy ne, persze. Tudom, hogy nálad van legalább 3. Nájlonzacskóba tegyük bele, és gumizzuk le a hátulját. Figyelj, kérjünk folpakot a büfébe. Rárakjuk. Figyelj. Az nagyon pronyó a folpak. Hát akkor már alufóliába tekerjük. Évek óta védi a mi távirányítóinkat is. Úristen, de pronyó. Az a legpronyó. Az annak a vége lenne, tehát rátekerném. Nem csak szúr, az a baj, hogy ilyen apró üvegdarabok jönnek. Azzal ne játszad, az, mert nem jó. Nem, már beletöröltem a vikipárnájába, tehát már ne abszolút. Jó, akkor semmi gond nincsen. Tehát már szerintem már nem annyira, de hát mindegy. Úgyhogy nem tudok olyan, hogy ki kell cserélnem. Na jó, a játék, ahogy állunk, egy-egy, jók vagyunk. Tegnap visszajöttem a lóra. Tegnap megbeszéltük. Aha. És nem ellenkezett Feri. Várjál a múlt hetet, mit csináltatok a múlt héten? Hát figyelj, hát szerintem Balázsnak annyi erős szériája volt. Hallod? De figyelj, mindent, 20 másodpercen belül minden nap bedurrantott egy igent vagy egy nemet, de hogy így senki nem kényszerítette rá. Nagyon durrantoltam, írdatlan mélyrepülés vagyok, de tegnap visszaültem a lóra. Igen. Hétfőn leestem. Igen, most visszaültél, és ma meg meglovagolod, oké. Okay. Hétfőn leestem, és mondtuk, hogy a lovaglás után egyből vissza kell ülni. És kettőn visszaültem, nem? Nagyon jó volt egyébként. Meggyulladt az álmennyezet a tűzijátéktól. Mindenki örül. Nagyon kellett. Hallott. 4-1-re kikaptunk a múlt héten. 4-1-re. Ez szörnyű volt. De most, itt vagy te. És akkor lesz feltöltődve. 2-1-re megyünk. Nem tudunk 2-1-re menni. Nehéz. Hát, ha csak nem játszottatok 2-1-re. Az nem stíme, igen. Akkor 1-1. Jó, 1-1. Szeretnék, hogy a játékon is meglátszódna, vagy Feri, az eufória, amit az új csapájpersejek miatt érzel. Jó. Még az, hogy az hogy van, hogy amikor például a Bali, a Szentember kín volt Tájföldön, egy szóval nem cseszettük, mikor jött. Onnan csak mangót tudok hozni. De hogy ez miért van? Miért van, hogy engem meg elkezdtek? Mi?
Hát most... Hát, aha. Én értem, olcsóbb a gömbfejbe. Én is mennék. Figyelj, állam. Most lenne valami alkatrész, hogy nem tudom, valamelyik országban, ami nekem kell, én is elmennék oda. Hát ez... Istenem. Megy jobb, még jobb szervizbe most... az a nagy autó. Jobb? Jobb ott ma reggel egy kicsi éreztető? Sokkal. Hát nem kocsok, nem rá. Szereltem. Azért van. Igen. Egész ezek alatt a feküdt. Alatt a feküdtem. Farkamon egy zseblámpával, hogy lássam. Egy görgős ágyon. Persze. Igen. Na jó van. M0-ás beállt Győr felé egymás hegyé hátán az Anna hegynél havazás miatt. Bali, veled vagyok, írja. Nyilván egy méter ez hó. Írja valaki, igen. Mezőtúr túrkerve itt nem esett, Feri. Akkor mennyit kapok, írja Geri. Gurítsd a gempát, új fiú. Írja. Na, gurítottam. Kaposvár, OVR, -3. Kösz, igen, rendesek vagytok. Na jó van, lehet jelentkezni játékra, jó? Fekete fehér igen nemet játszunk a hírek után. Fél hét múlt pontosan 2 perccel. Isten, milyen zenék volt. Oh. Nagyon jó, mit akarsz? Pillantás a múltba. Sajnos nem a nagyon távoli múltba, mert hogy egyébként a Nickelbacknek akkor azért voltak még jó kis rocknótái. M2-esen 3 autó ütközött a rendőrség. Már a helyszínen kisebb dugó van. Kunszer Miklós belterületén mérnek a vasút felől. A Méztelep előtt kék Skodából, ez Krisz küldte nekünk. Köszönjük szépen. És... azt mondja, hogy Jászárok szálláson 40 centi hó, és igen, 40 centi hó, kösz. Igen, hát azért ne túlozzunk, vagy írjatok hihetőt, írjatok hihetőt. Na jó van, játszunk valakivel. Jó, itt van a játékos, és megnézzük, hogy kivel már is. A Verhetetlen Rádiós Trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondolt meg a választ. Halló, jó reggel. Jó reggel, sziasztok. Hello, Milán. Milán, igen. Milán, honnan hívsz minket? Perpil, Hűvösvölgyben vagyok, dolgozom. Na, Hűvösvölgy, Perpil, Hűvösvölgyben. Aha, mit csinálsz? Betegszállító vagyok. Igen? Hagyja. Igen. Most éppen vártok valakire, vagy? Igen, félreálltunk. Félreálltatok. Aha, jól van, kivel játszaná? Janival szeretnék. Janival, nem aki pihentet viszont? Miért játsz? Nem. A Jani olyan aranyosan üldögél itt, most miért bántod? Milán, Milánóban szálltam le, legalább ez. Igen, érted? Azt hittem, aki pihentre mész rám. No. De nem. Na, no. Mindegy. Jó van. Azért, köszi. Akkor most csináld ki. Bosszúból. Megpróbálok mindent. Küzd. Nem ígérek semmit, de megpróbálok mindent. Mehetünk? Mehet. 3-2-1, tessék. Milán! Ott szia, Jani! Szia! Dehogy, Pilisszántól lakom. Pilisszántól, de jó hely. És te merre? Lőrincem, Peszent Lőrincene. Értem. Adásban már többször mondtam. Hallottad? Igen, már egy párszor. Hát akkor. A vége, jó vagy, Jani, ennyi. Köszönöm. Volt Jani! Hát. Köszi, Milán, hogy visszahoztuk a remény. Köszönöm. Milánkám, hát ez nem volt egy erős játék. Hát nem, sajnos. Annál gyorsabb. Valamelyik beteg felsírt hátul, hogy menni kéne, mert műtétre várok. Nem. Jó van. Nem ilyesmi. Köszi, ciao. Köszi, sziasztok. Szia. Hello. Na jó van, ennyi. Szép volt, Jani, köszönöm. Meg vagyunk. Hogy értem, küzdöttél. Tényleg. Meg nem vagyunk még, 2-1. Majdnem. Holnap meg lehet. Jó lesz az. Jó, persze. Milyen szántó beszélgetés volt, mindent megtudtunk Milánról és Janiról. Na mondom, Milán annyira nem volt közékeny egyébként se baj, mert hogy... Na mondom, de után kérdeztem be, majd a következő jobb lesz, de elég volt. Igen. Figyelj, 20 másodperc volt, jó az. Ennyi. Jó az egyébként. Nincs ezzel baj. Így tehát akkor 2-1. Bizony. Jó, nincs még meg a hét, de... Nem. De nagy lépést tettünk. Így van, még meg lehet. Majd a Sálác Garibaldiból majd. Holnap vagy holnap. Én most is küzdeni akartam, de látod, te vagy a népszerű, téged vittek, imádtak. Megijedtek, lehet, hogy aztán kipihent, vagy megijedtek. Hát, túl jó voltam a múlt héten, mert azt az 1 pontot nem még én szereztem a hét elején. Nem, úgy voltak vele, hogy itt vagy megint, dolgozik benned még a szamárhús, érte, tele vagy tesztoszteronnal. Sietek valahova végig, gyorsan, kinyírok valakit. Majd holnap. Holnap. Jó, holnap. Az lesz az én napom. Jól van. Oké, 7 óra van, nem sokára. Jó, várunk közlekedési híreket. 5 perc van, 7 óra, jövünk a hírek után. 7 óra úgy pontosan 8 perccel. Hello mindenkinek, jó reggelt kívánunk. Hello Jani, hello Feri. Hello mindenkinek, itt vagyunk most már 3-an. Budakeszi úton áll a sor, lassú haladás, sok a rántott hús.
biztos nem fogadják el a vajas kenyeret. Hát gyerekek, nekem lehet, hogy korán van, de én ezt nem értem. Mi van? Mi sok? Sok a rántott hús, és nem fogadják el a vajas kenyeret. De kik a rendőrök? Aha. Hát, ugye, ezt fejtsd meg. Nem értem. És sejtem, miről van szó. Ja, aha. Valaki... Ja, hogy a rántott hús... Vajjal akar kenni, mi, de aha. Már el vannak kényeztetve. Igen, rántott értem. Hús. És az a drágább. Ja. Aha. De nagyon szép kép. Már. Ez nagyon. Mi van? Gyerekek, hülye vagyok, mondjam. Csinálj van, 10-est akar adni, de 20-est kérnek. Ki nem akar 10-est adni? Hát, aki megállította, hogy szabálytalanokodott. De nincs rendőről szó. Budakeszi úton áll a sor lassú haladás miatt. Hol van itt? Ja. Azt hittük, hogy ott van valami. De nincs, akkor nem. Hát, hogy, ja, hogy tehát hozzászoktatod őket valamihez? Igen. Hogy te vajas kenyeret akartál adni, de hát ők rántott húst kérnek. Aha. Jó, ebbe lehet valami. Igen. Jó. Vagy nem. De. De az üzem biztos. Ez gyerekek. Nem igaz. De egy ötletnek jó. Egy ötletnek egyébként nem volt viszik. Legalább elindultunk egy jobb. Az M1-esen kamion és autó ütközött, a rendőrség és a mentők már a helyszínen vannak. Kunszent Miklós belterületén mérnek, méghozzá vasút felől, a Méztelep előtt kék Skodából, ezt Krisz küldte nekünk, és az M2-esen három autó ütközött, a rendőrség már a helyszínen. Ja, ezt mondtam? Nem mondtam, mert az az M1-es. Úgyhogy így állunk jelen pillanatban. Na, na. Feri, amíg nem voltam, ez nem voltál, vagy nem voltam vele, nem voltam vele. Igen. Az alatt az idő alatt én live-tiszára váltam, és el szerettük volna érni, hogy ma 242 ezer ember köszöntsön téged a Facebook oldalon, vagy adásban. De most nem jött össze, 241.836, ami ettől függetlenül nagyon szép eredmény, mert ugye tegnap kezdtük el gyűjtögetni megint a lájkokat, felé azoknak a figyelmét, akik még nem lájkolták az oldalunkat, hogy van nekünk Facebook oldalunk, és szeretnék, hogyha nőne ez a szám, de azért ez, akárhogy is nézzük, ez egy 500-acska, nem olyan rossz, és a nap végére még összejöhet a 242. Az a 100 valahánynál csak összejön. Persze. Most mi a felfedezted újra a Facebookot, hogy mi van? Szeret, megszeret. Régen volt ilyen lájkvadász, de most újra lájkvadász lettél. Mi van? Valahogy így, de azt vettem észre, hogy olyan dinamikussal nőnek más oldalak, hogy mintha komolyan fizetni elkérte. És nem. Hát te tudod, hogy lehet. Nem. Most, de most nem mondod, hogy ez csak egy rossz indulatú plegyka. Biztos, hogy nem igaz. Vannak híres előadó művészek, akik most hirtelen 40 ezerről, 50 ezerről, 140 ezerre ugrottak. Népszerűek lettek. Nagyon van tévé. A tévé hirtelen 40-ről 140-re ugrottak, körülbelül 3 hét alatt. Tehát vannak ilyen, illetve amik megjártak egy távolabbi országot, mire visszajöttek már. Hopp, egy 100-assal többen vannak. Nagyon gyorsan, nagyon sokan. A bikinis kép sokat domálítóan. Igen. Én is fel akartam magamból tenni egyet, de aztán a béka lemeszél. Hát tudjátok, hogy most a popsi selfie a legmenőbb. Én tegnap láttam a popsi selfie, így van. Na, csináltál. De az hogy van? Nem arra vártam, hogy esetleg ilyen, nem akartalak megelőzni. Csinálj már egyet, külmát. Fotózod a saját feneket. Egy popsi selfie, igen, és akkor onnantól kezdve gyakorlatilag te vagy a király, avagy királynő. Bizony. Popsi selfie. Várj, naciban vagy, vagy bugyiban, vagy nem, hát gondolom, ennek az a lényeg, hogy szép legyen. Bugyiban, fürdőruhában, igen. Igen. Szerfi, ez az önmagunkról készített, hát vannak egy kicsit idősebb hallgatóink is. Ők ugye nem biztos, hogy tudják, az önfotózás. Ugye? Ez a selfie. És a felé selfie. Popsi selfie. Popsi selfie. Nagyon jó. 10 év múlva semmit nem fogunk érteni abban, amit itt gyerekeim beszélnek. Nyomva után az ilyen papásról fog majd állni hülye. Nem fogunk érteni, nyomjuk az rossz vicceinket, nem? Tök ciki fejlesztő. Jó, ha te tök ciki vagy, hagyjál meg, és semmit nem fogunk érteni. Kinek a legjobb a popsia közül? Hát neked. De az egész stábról beszélek, tehát hogy úgy... Akkor... Az a hölgyek... Az a hölgyekre nézve nem túl ízlendő. Nincsenek nagyon stáb női tagjaink. Ő, Annánk van. Anna, popsi selfi. De ne szelfizzünk miatt, a tínédzserek szelfiznek, ne csinálják. De miért? De figyelj, de most mi? Most itt beérted. Mi van? Miért? Már öregecskének érzed magad? Hát nem, de most a 16 évesek szelfiznek, hát most nem kell hülyét csinálni magam a lányban. De nem csinálsz hülyét attól. Jobban félünk már, mit tudom én, a dugástól, mint a veréstől, úgyhogy. Mi szelfizünk itt? Én nem félek egyik. Megöregem, mind a kettő Balaton vagyok. Szörnyű tél, Laci, már hozta a fényképet. Mutasd! Nem mutatja, ja, de most mindenki csinálja egy selfit, vagy egy hármas selfit. Egy jó, egy hármas popsi selfit. De nem jó, én nem félek rá. Katyában lehet.
Senki nem mondja meg. Fölkapaszkodunk ide a Fradi pályára, egy nagy totára. Hm? És akkor, de akkor az már nem szelfi, mert nem így csináljuk. Ugye a szelfi az, ami kézből készül. Igen. Próbálom én is adni az okosat, hát ezt én is csak látom. Jó, de Feri tud hármunkra csinálni kézből egyet. Mit? Hát mit tudja, hogy a kerelének? Mi? Kezdjük eléről beszélgetni. Tehát, hogy figyelj, ő meg tudja csinálni hármunkra a szelfit. Egymás mellé állunk, a Feri hátmutatja a kezét, az kb. 3,5 méter ugye az ő karrierek a fesztávolsága. Magát nézve, nem hiszem. Hát jó, hadd szólítsanak Márcisnak, de tényleg. Gyerekek, hagyjatok már ezzel a fenékszel, ha szelfizetek, én meccsem rólatok, ha akartok. Komolyan, de az már nem lesz akkor szelfi. Már az nem szelfi, te mondtad el most az előbb egyébként. Ja, tényleg. Akkor szelfi, ha magad csinálod. Hát akkor csináljátok egyet, én megnézem is, én lezűrizem, na, én leszek a szelfi, szelfi zsűri. De kézi zsűri? Igen. megmondom, ránézése ki a legkeményebb. Ja, azt hittem már, mert Laci mindig hozza a telefont, azt hittem már megcsináltad, de mindig csak saját magamat látom benne. De Laci, azonnal, hogy hozza a telefont, hogy szelfizünk. Mi lesz 5 év múlva, vagy 10 év múlva, ez hova fejlődik ez a szelfizés? Max selfie. Igen. az nem 10 év, tehát ez már szerintem 2 év már vagy jövő. Sőt, hát én időnként járok olyan oldalakon, de ezek nem durva oldalak, csak látom, hogy ott összegyűjték azokat a szelfiket, azokat a kicsit intimebb témájú szelfiket, amiket simán felraknak mások a Facebookra. És mutogatják haveroknak, ismerősöknek, stb. Büszkén az ő testrészeiket. Na de most ebből a popsi volt az, ami... Ott már akkor nem csak a haverjaid látják, ha felteszed egy oldalra, ott akkor mindenki nézhet. Igen, szerintem, igen. Aha, igen. Jó kis anyagok vannak? Vannak egyébként, vannak olyanok, amik kell, hogy... Én még nagyon bírok, amikor egy szóval nő... Szóval megszakadt a lehelet megszegik. Egy nő úgy csinál magára képet, hogy a hasa is lefelé tudod fekszik. Igen. Azt kedvelem, az egy jó divat hullám volt. Az arra szeretem. Volt. Igen. Fekszik a parton, aha, és megfotózza saját magát mellen alulról úgy, hogy csak a hasa látszik, a fürdőnadrág meg a lába. És fürdőnadrág. A felhúzott lábai. Aha. Ronda mondjuk fürdőnadrág. Igen. Tényleg kezdek változni. Látszik a fürdőnadrág. Meg a hajfogó, meg a nem tudom. Tudod, és hogy fekve van, és akkor úgy kicsit olyan, hogy beláttál a fürdőn, napjúban, milyen? Fürdőruha alá, fürdőban. Ugye? Fürdőbugyi. A bikini alá így van, az jól tud kinézni, igen. Igen, az egy időben nagyon ment. Én egy horvát évásra emlékszem, de emlékszem másra is. Horvát évából. Igen, na jó, hagyjuk ezt a fenét. Én nem szelfizek, gyerekek. De szelfizel. De szelfizel, ez egy csapat. Érted? Ha mi szelfizünk, te is szelfizel. Áruló leszek, kifarsulok, hogy ilyen szépen mondjam. Figyelj, lefogunk, akkor legalább befeszülünk. Lefogunk, és akkor befeszülnek a farkofák, ezt tudom. Az a megy a tévéket, hogy nincs, ránézik a Twitterre, akkor végképp nem akarok szelfizni. Hát akkor csak szorulni, akkor nagyon szorulni kezdek. A demcsákra nézek, akkor meg, hát akkor a demcsákra nézek, igen. Zsuzsi csinos. Így van, akkor is. Igen. Figyeljetek! Lehet, hogy kiestél itt néhány dologból, de engem még ez még mindig érdekel, és addig érdekel, amíg meg nem lesz. Mit keresünk? Na, tovább kutatok a malágép után. Jaj, ne! Figyelj, nem. Négy napig ez ment. De nem, minden az nap behozom, de figyelj, ez engem ez nagyon-nagyon érdekel. Kicsit kezd átmenni UFO, illetve chemtrail vonalra. Tegnap megkerestem a koordinátákat, hogy lehet keresni, és a Google térképbe elkezdtem belenagyítgatni, és nézegettem ilyen kis tengerpöttyöket. Melós. Melós vállalkozás. Tegnap egész nap forgattam, és szünetekben arra használtam fel az időt, hogy Google térképen próbáltam egy külföldi honlap alapján, ahol megmondanak neked különböző koordinátákat. Azokat a koordinátákat gépre vinni, tehát telefonra, Google térképben koordinátákat megadni, és a koordináták alapján te saját, tehát kereshetsz, aha, és nézhetsz ilyen 24 órás fotókat, és ha látsz valamit, akkor egy adott e-mail címre helyre el kell neked azokat küldeni, és akkor azokat kielemzik. Semmit nem találtam. Szörnyű. Főleg mondjuk az összetört képernyő telefonodon van. Az éjszaka tört össze. Valamit talált. Az tegnap este tört össze. De úgy tegnap feküdtem, mert van egy kis ágy az öltözőmben, tegnap feküdtem a kis ágyacskámon, és pihengettem, és úgy kicsit azt gondoltam, hogy meg fogom találni a malájgépet, de nem, egyelőre nem. De ma tovább kutatok, mert ma újra forgatok. Oh. Vannak még átfésületlen területek egyébként. Akadnak. Igen. Pár ezer négyzetkilométer. Meg lesz. Igen. Furán kerestem, 10 perc után jöttem rá, hogy a Jón tengeren vagyok, mondom, nem jól tájban. Opszi. Akkor mennyi keves volt a mozdulat. Kicsit túl nagyot zoomoltam, vagy kicsit túl nagyot húztam balra, úgyhogy hát elhagytam Európát, visszatértem oda, a keresik el, de nagy a baj, mert még mindig nincs meg. Még mindig nincs meg, és közben olvasom, hogy mi történik. Na most
várjál, nem ilyen egyszerű a dolog. Most a másodpilóta állítólag úgy köszönt el, hogy ő már tudta, hogy baj van. Azt mondta, ő már tudta, hogy baj éjszakát. Van. És azt mondta, hogy jó éjszakát, és nem szoktak így elköszönni, és most arra gondolnak, hogy a másodpilóta az, az jelelt. Aha. És ő már tudta, hogy a hülye, ugye, a fő gonosz, mert ő a fő gonosz. Van fő gonosz? Van fő gonosz, igen. Fő gonosz? A pilóta. Az első, tiszta az első tiszta. Captain Hocus Pocus. Aha. Captain Hocus Pocus, így van. És a másodpilóta próbált jelelni a földi gépnek, hogy a földi személyzetnek, aha, hogy valami nincs, jó éjszakát. Jó utat, jó éjszakát. Itt minden rendben. És nem használnak ki. Tehát nem mondják azt, hogy jó éjszakát. Csak nem, ő nem mondta nyelv, soha. Tehát gondolom van egy elköszönési nyelv. Tehát nem mondják ezt, hogy jó éjszakát. Persze aludjatok jól, nyálatok, ne csöppenjen ki, vigyázzatok. Tehát nincs ilyen, nincs, hogy aludjatok jól, meg jó de éjszakát. De miért nem volt direktebb, hogy még gyanúsabb legyen, hogy miért nem fejezte be például, hogy ez a hülye meg akar bennünket ölni. Hát vagy úgy, hogy új. Hát ilyen, oda tartanak mondjuk egy, mit tudom, beretett a fejet, és azt, hogy vagy velünk, vagy most meghalsz, mert tudjuk irányítani a gépet. Hát most, ha te tudod, hogy pótolható vagy, akkor nyilván megpróbálsz beállni a sorba. Aha. Ugye, mint az, hogy kényszerítették őket. Most elvileg lehet, hogy az utasok élnek, csak túlszok valahol. És hát most a mindenféle nagyon durva elméletek vannak, hogy mi lehet, de most az, hogy a kapitány. Megnézték, hogy a Boeinget hogy lehet eltűnteni. És nem lehet csak úgy, hogy valaki odabon és elkezd kormányozni, ez nem így működik, hanem be kell adni egy parancsort. Aha. És ha be tudod gépelni azt a parancsort a repülőről, akkor te meg tudod változtatni a repülés irányát. Elvileg ezt begépelték, ezt a parancsort. De ezt honnan tudjuk, hogy begépelték? Hallottuk a klaviatúra kattogását? Ezt sem tudom, hogy egyébként ennek hogy nincs egyértelmű bizonyítéka, de gondolom küldött a gép még a lekapcsolás előtt valamiféle jelet. Megváltoztatták a menetirányt a gépen. Aha. És onnantól kezdve még 7 órán keresztül repültek. Tehát lehet, hogy megvannak. Lehet, hogy valahol leszálltak velük, és tűzként tartják őket fogva. Nyilatkoztak a tálibok, nyilatkoztak a pakisztániak. A pakisztániak azt mondták, hogy ha mi lennék a legboldogabbak, el tudnánk téríteni ilyen gépet, de sajnos nem. Na, igen. Megnyugtató. Sajnos nem vagyunk azon a technikai szinten, de nagyon örülnék. Nagyon örülnék, sajnos nem tudjuk, de nagyon boldogok lennénk, higgyék, nem tudjuk most még jelen pillanatban földről eltéríteni, de nagyon örülnénk, ha el tudnánk téríteni. Nem tudjuk, a tálibok is mondták, hogy nem, hát ez erre ők azért még így nincsenek kész. Tehát, hogy nem tudják ezt egyelőre, hogy hol van. Ja, és a kapitány lakásában egyébként találtak egy szimulátort. Hogy raksz össze egy szimulátort? Hogy raksz össze egy szimulátort? Ezeket én nem értem. Hát a munkája hobbija. De állítólag valami nagyon durva. Szimulátort akkor használsz, amikor még nem tudsz vezetni. Ha ő kapitány, akkor ő már tolt repülőgépet. Hát de otthon még gyakorolt. Ja, az eltérítési kódbeütés. Majd kicsit döccenősebb volt otthon, aztán egy kicsit majd még. Ezen agyalom. Na most hol szállsz le egyekkor a gép? Tehát van egy magánrepülőtér? Azért ez csak kellett volna tűnjön, tehát itt Ferihegyen, érted, így megy a repülési irányt, azt nézd már, hogy szálljanak le, hagyjad, nem érdekes. Megy el több vagy kevesebb. Igen. Ráadásul ugye az is nagy rejtély, hogy oké, hogy ők kikapcsolták a jeladót, ugye? Ez megint baromi érdekes. De nem találják őket a katonai radarok. Most a lopakodó tud csak úgy menni, hogy ne találják meg a katonai radar. Tehát hiába megy le ezerre, az indiai légvédelem baromi jó, ott pakisztáni határ miatt, ugye, atomfenyegetettség, tehát hogy ott is azért nagyon őrzik a légteret, és mégis tudtak úgy repülni, hogy csak egyetlen katonai radar azonosította be őket, úgyhogy tök nagy rejt. Víz alatt meg. Lehet. Egyébként ez egy eltelepít. Látod fej, a kutyafára, de jól is érti. Látod, sose jutott volna eszembe magadtól. Ez egy, már mondanak időkapukat, már mondanak ilyen lost effectus, hogy átkerültek, nyilván nem kerültek sehol, tehát nyilván azért ennek van fizikai magyarázata. De ma megyek és újra keresem. Jó? Nagyon jó. Úgyhogy most én ezzel szórakozom. Hát köszönjük, hogy visszaadod a rendet. Hallhatok ezreinek a külföldi oldalakon olyan alkalmazások vannak, hogy konkrétan úgy érzed, hogy kicsit egy tudsz tenni a malágép megtalálása. Órákat tudtam ezzel tegnap szösszetően, hogy kerestem a malágépet. Ezért aztán a 4-es egy csak 2-t tudtuk beforgatni. Igen, van, hogy Bali nem tud jönni, mert még egyelőre malájgépet keresünk. Tényleg érdekel, hogy ülsz egy gépen és el tudnak lopni? Hát milyen nézve? Te nem egy bőrönd vagy. Hogy tudnak ellopni 200 embert? Ellopták ezt a 200 embert. Ha nem lezuhantak, akkor ezeket elvitték valahova. És mit mond a katonai radar, az az egy, ami látta őket? Jóval mentek? Valahol még bemérték őket, de nem tudom már pontosan. Valahol ott a nem tudom, az India fölött, na, a tenger fölött. Keresned. Keresik már mind, én már... Ja, figyelj, már Szikim tartományban is megnéztem őket tegnap India északi részén, de egyelőre ott se találtam semmit. Úgyhogy
Ez nagyon érdekes. Nagyon érdekes. Biztos, hogy van egy olyan oldal, ahol az ilyen legvadabb összeesküvés elméleteket összegyűjtik. Tehát, hogy lehet egyszerre több száz utast például eltiltani? Ja igen, esik a nyomás, akkor leesnek ezek az oxigénmaszkok, de hogyha abban a rendszerben nem oxigén van, hanem valamilyen altadox... Nem, tök egyszerű a dolog. Megmondom, mi történt. Akkor egyszerre mind. A pilóta fölveszi az oxigénmaszkot. Ugye ez is, hogy miért nem telefonált 200 ember közül valaki? Ugye ott van a tefe, látod, hogy eltérítenek, megpróbálsz telefonálni. Egy csomó... telefonon, vagy a repülőn volt régén, hogy neked bankkártyád van. Uh-huh. Ugye nem is kell a mobiltelefon, fogtad a távirányítót az ülésbe, megfordítottad, lehúztad a bankkártyádat, azon te tudtál telefonálni. Ezt kipróbáltam, ez tényleg működik. Arról se csörgött, ezeket a telefonokat már egyébként kezdi kivonni a forgalomban, nem sokára már lehet telefonálni a gépen. És lecsökkentették a nyomást, azt mondják, és nem áramoltattak be oxigént a maszkokba, nem tettek be semmit. A leeső kabin nyomásnál, ha csökken ugye az oxigén mennyiség, akkor 3 perc alatt 200 ember az pak. Először csak alszik, utána már szegények nem is biztos, hogy föl tudnak ébredni. És lekapcsolták a kabinnyomás biztosító keringetési rendszert, és abban a pillanatban 200 ember azonnal. Ugye oxigénjel lesz, álmosodsz, kész, elájulsz. És ezért magyarázat arra, hogy mondjuk hova, tehát hogy nem tudott mondjuk az a 200 ember telefonálni, egy gombnyomással ezt a 200 ember egy perc alatt el tudod. Na jó, de akkor minek akarja őket ellopni? Nem tudom, csak de engem ez egy baromira lehetséges túszt. Nem nyírod ki őket, csak elaltatod őket, hogy mondjuk tudjál velük repülni még egy ideig, ne legyen lázadás a gépen, ne legyen verekedés, mit tudom, én nem tudom. És aztán ez a fejlett technológiát, a gépet eladták a pakisztániaknak, akik ugye elárulták most magukat, hogy ők nem tudnák elrabolni. Illetve miért jó, ha alszanak? Igen. Hogy nem akarják visszavenni az irányítást. Ugye? Tehát nincs ez a, mint a szeptember 11-e, hogy rohamozzuk meg a pilótafülkét, és hát ott is megpróbálták ugye visszavenni az irányítást. Ez egy nagyon komoly film, ami erről szól, hogy a szeptember 11-i még a repülőben tartózkodó, nem tudom, United Airlines hányasára, tehát hogy próbálták az utasok visszafoglalni. Ezt gondold el, mikor ott vagy egy gépen és háborúzol a pilótafülkért, tehát ilyen úristen. Érted? Csak a megdöbbentő az, hogy ott tartunk, hogy fölülsz egy gépre, és el tudnak vinni. Mert a pilóta kapott valami agylövést. Hát figyelj, most elmentem két ilyen gyűlésre, kicsit átmosták az agyamat, egyébként is haragszom arra, akit megválasztottak, mert mit tudom én. Józsi, kész vagy? Igen. Akkor vigyük el a gépet, és elviszi a gépet, érted? Hát ezért mondom én ezt véget, hogy lehet bármit mondani az 50-esre, de ilyen nem történik ott. Igen. Azt mondjuk az 50-es villamostan lehet belépni. A Madarász utcánál ott tudod mindannyian pak, mert csak kellene a nyomás, érted? Soha nem kerülnénk elő. Hát meg ott ugye a sinek miatt nehéz valami rejtek utat találni. Azt is mondják, hogy például azt is megcsinálta a gép, hogy egy másik radarjár mögött repült. Tehát, hogy beáll egy másik gép mögé, és a radar jele mögött repül, akkor se érzi. Tehát, hogy valamit nagyon profin csináltak, tehát nem tud így eltűnni. Egy másik radarjel mögött. Igen, egy repülés egy másik radarjel mögött van, ez ilyen szakifejezés. Ez is, igen. Vagy egy másik Boeing mögött. Bármilyen szögből nézték, nem látták, mert úgy irányított a profik. Igen. All right, good night, ez volt az utolsó üzenet. Aha. Nem mondanak ilyet. Nem mondanak ilyet. Ez nem valami George Clooney filmek a címe? All right, good night. Jó. Szóval értitek? Hát még nem. Nem része az erősen. Ha értenénk, akkor már mondanánk meg, hogy értjük, hogy már most. Nem része az erősen szabályzott légiforgalmi kommunikációnak, mert így mondom tulajdonképpen. Uh-huh. És ezzel. És van úgy, hogy ezek, tehát hogy csak mindig ugyanazt lehet mondani? Nem, ilyenkor azt mondják, hogy visszavonod a kommunikációt, és felveszed a vietnámi légirányítással felvett a kapcsolatot. Tehát, hogy a legutolsó utasítást visszavonod, visszaolvasod, és akkor utána zárod a beszélgetést, és így kell mindig kiszállni. De miért ez a jó éjszakát? Én azt mondom, hogy miért nem direktebb? Miért nem mondta azt, hogy mit tudom én, hogy bárcsak itt lenne Liam Neeson? Érted, vagy valami. Tehát, hogy mert ott ül melletted a pilóta, akinek látod, hogy üveges a tekintete, és éppen készül elrabolni. A főgonosz. És éppen készül elrabolni 200 embert. Nem mondod azt, hogy uraim, mintha Liam Neesont láttam volna a levegőben. Nyilván azonnal tudják, hogy valami nincs rendben. Tehát megpróbált úgy elköszönni, egyébként szegény, hogy azt érezze a légirányítás, hogy itt valami nem stimmel. Hogy miért mondta azt, hogy rendben, jó éjszakát. Tehát én nem az anyja vagyok, vagy nem a gyereke vagyok, érted? És ügyes volt, mert hogy többször visszahallgatták, és most a hangját elemzik, képzétek el, tök érdekes. Tehát hangelemzést tartanak. Uh-huh. Hogy milyen volt, ideges volt-e a hangja, máshogy beszélte, remegette a hangja, bármi, most azt az egy mondatot elemzik ilyen hangelemzőkkel, hogy megnézzék, hogy van-e valami, ami kicsit más a mondandón kívül. De miért nem mondta azt mondjuk, hogy megváltoztál, szia mang. Tehát, hogy ahogy a kapitány már nem olyan, mint régen volt, érted? Meg azért baj ez, mert kicsit később
vagy kicsit későn kezdik el feszegetni a dolgot, érted? Tehát a légirányításnak akkor kellett volna észbe kapni, amikor ezt mondja, hogy jó éjszakát. Miért mondja ezt, hogy jó éjszakát? Akkor senkinek fel nem tűnt. Hol van még az éjszaka? Érted? Senkinek fel nem tűnt, hogy ez a csávó így köszön el. Most, hogy eltűnt a gép, most már kezdik kapirgálni. Egyébként azt se értem, hogy egy pilóta egyébként, tehát hogy csinált ilyen intenzív politikai tevékenységet, tehát hogy azért a te emberek ülnek mögötted, az a te cégednek, a maláj légitársaságnak, hogy nem jön le, hogy egyébként te meg szélsőséges szervezetekhez csatlakozol, gyűlésekre jársz, politikai fanatikus vagy, hát azért ezeket követni kell, nem? Hát 200 emberrel be tudsz csapódni valahova, ezt már bebizonyította a történelem. És tehát fingjuk nem volt, hogy ez közben otthon szimulátort épített, egyébként meg olyan politikai fanatista, és ilyen-olyan gyűlésekre jár. És mi is azt tudjuk, hogy forgatni voltál tegnap, az ki tudja. Jó, nyilván nincs, mit tudom én, a 3000 alkalmazottjukat lehetőség leellenőrizni, de azért a pilótákat, mit tudom én, évente egyszer hallgassák meg. Nem? Vagy bármi, hát bármilyen eszköz adott a kezükben. Hát egy baromi érdekes a dolog, engem ez most nagyon-nagyon érdekel. Szívesen naponta egy 3 percet tartok nektek erről, hogy... Jó, majd addig mi kávé. Jó, mindenképpen. De nem, tehát bármelyik kötök ott ülhetett volna a gépen, hát svéjátok, több 100 millió repülnek most. Oké, persze, lehet, hogy Wizzert nem fognak elvinni, vagy Ryanair-t, vagy amit kell, azért mi inkább közlekedünk. De bármikor ellophatnak téged. Hát most tegnap a Budapest-Milánó tengelyben, érted, a jó kis gépünket. Nekem eszembe jutott, hogy ott is lehetett volna valami. Gyanús is volt az egyik sztyúvi, olyan jó kis... Igen, valamit rejtegetett a ruhája? Szerintem ott volt valami. Szerintem tök izgalmas. Nincs új hírünk, Ákos, semmi? Tudsz valamit, semmi? Nincs, semmi új. Semmi? Tehát, mindenféle van, ugye ti is mondtátok, hogy már hol látták, India partjainál, India délnyugati csücskén, meg a mindenféle szigetek. Én úgy hallottam egyébként, hogy már a Jón tengerén is keresik őket. Igen. Magyarországon jött valami IP-cím. Jó, kicsit beleszaladtam a Márványtengerbe. Na, 10 perc után észrevettem. Igen, ha én meglátom, Isztambul. Rodostó, Tekirdák, álmodom, nem vagyok jó helyen, kicsit akkor arrébb mentem a mutatójammal. De gyerekek, egy magyar is keresi a malájgépet. Legyek rám büszkék. Én most keresem ezt a malájgépet. Most nagy elnézést kérjét, te legalább keresem. Én keresem ezt a malájgépet. Hát lelkiismeretesen naponta több időt szánok erre, mint nem tudom, más a híradó nézésre, és keresem a malájgépet. Mi ellene megtalálnám? Mit szólnátok? Hát, világkéred is megtalálnám. Az zseni lenne. Mekkora lenne? Én meg ott ellenik veszve a kodd az űrön. Hello! Igen. Ah, de helyes. Én a személyes keresést javaslom a kodd az űrön. Van egy teória, már megtalálom ezt a gépet, higgyetek el. Csak egyetlen mondat, hogy én is ismerek olyan magyar pilótát, akinek van szimulátora otthon. Tehát ez azért egy 1-2-5-10 millió forintból fel lehet építeni. Nem arra kérdezte, hogy jöjjön, hogy van egy emberek szimulátora. Hogy azért ezeket óvatosan érdemes kezelni, ezeket az ilyen értesülések. Tehát ha te megszállod, vagy te otthon összetudsz magadnak rakni egy szimulátort. Sőt, a kereskedelmi forgalomban kapható szoftverekkel gyakorolnak, illetve az hitelesített vizsgáztató helyek is vannak, amin például a pilóták szimulátoron tudnak vizsgázni. Azt tudom, ők gyakorolnak, hogy aki nem repült, az meg is veheted otthonra akár. Aha. Ahhoz van aztán ilyen. A hardware-t úgy építetgeted, amennyi pénzed meg lehetőséged van. Mert ennyire fanatikus. Én tudom egyébként pont az Ákosról, ha már itt szóval azt akkor elmondtam, hogy Zsüli időnként át szokott menni hozzá hétvégenként. Van egy kis pultjuk otthon, van egy mikrofon. De mi vadászképpel. És ilyenkor írjátok a híreket, vagy valódi híreket használtok? Mi a szimulálási eljárás? Igen. Fiat, lehet, hogy kéne építeni egy ilyet, és meg tudnánk tanulni repülőt vezetni? Nem. Én mindig vágytam arra, amikor ülök a gépen, mit tudom, egy negyedik sorban, eszem a kis pogácsámat, és így kijön a sztjuárdesz, ez kicsit elkenődött szájrúzzsal, és azt mondja, hogy nagy baj van, valaki tud repülőgépet vezetni, és de miért szó, miközben rosszul lehet a kapitány, hogy el van kenődve a rúzsa. Jó, kicsit túl vizionáltam, na, jó, kicsit fantáziálgattam, igen, kicsit kilóg az egyik mellett, igen, picit, meg van tépve a ruhája, és azt mondja, hogy tud valaki gépet vezetni, mondjuk maga Balázs, jöjjön be a pilóta fülkébe, jövök, lerakom a kis martinimet, és azt mondom, nyugalom, itt vagyok, pánikra semmi jó, és leteszed a gépet, hát nem menő, Balázs, nem menő. Valami nagy gondol, éppen az előbb csókoloztunk a másodszintre, amikor azt vettem észre, hogy... Hátrénzek, ott rül rám, 150 kétségbe esett ember, így néz rám. Hátréntek, nyugalom. Van otthon szimulátorom. Bemegyek, magamra csukom az ajtót, és elindulok lefelé. Ez menő. Valaki tud repülőgépet vezetni? Én. Én? Sajnos nem, de talán itt van még valaki. Igen. Ajjékek, muszáj. Ez egy nagy pillanat lenne.
Na jól van, oké, meghallgatjuk a híreket. Jó, Ákos, akkor, ha van valami új, akkor mondjad. Jó, hogy merre kere, ma hova lőjem be a koordinátákat? Mik a legfrissebb hírek? És a Jeges-tengernél próbálj. Én megyek oda. Mindenképpen, így van. Mindenképpen nézz körül, ott van a jeges éjszakon. Ahova szólít a kötelesség, oda megyek. 7:30 út, pontosan 3 perce jönnek a hírek, aztán itt vagyunk mi. 3:48 lesz pontosan 1 perc múlva. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello, Jani, buongiorno, Feri! Buongiorno, signore, signori, buongiorno. Signore, signori, prosciutto. Azaz. Ja, Istenem. A holnap lesz prosciutto, ha jó lesztek. Hát, azt ki kell érnem elni, mert azért amik mentek itt az elmúlt napokban, ugye? Bizony. Csémém, jelentették? Gyerekek. Alulra pakoltát? Persze, hadd érjem még a szennyes alá. Gömbfejek alá? A gátlók? Az a gátlók, az meggátollak téged mindjárt valamivel. Ja, Istenem. Na jól van, nézzünk egy-két közlekedési hírt ma reggel. Mit írtak nekünk? A drága hallgatóink, Trafia 81-esen Kisbérnél Tattoo Tomi küldte ezt nekünk. A 108-as Kavics környékén egy felüljáróról mélik a Budapest felé autózókat Győrnél az M1-esen. Ezt Józsi üzeni. Budakeszi úton áll a sor a lassú haladás miatt. Már megint ez a rántott hús, hagyjatok már ez a rántott hússal, hogy kevés a vaj, sok a rántott hús. Kunszer Miklós belterületén mérnek a vasút felől, a Mésztelep előtt kék Skodából, Krisz üzeni, az M2-esen 3 autó ütközött, a rendőrség már a helyszínen, kisebb dugó is kialakulóban van, valamint M7-es Fenyvesi kijárónál most is ott posztolnak a kék szirénások, talán forgatnak, kérdezi Pocak. Ezek a legfrissebbek. Egyébként mindenhol flottul megy a haladás, és rendben van a dolog. Na mindegy. Úgyhogy ennyi. Ezt egy kicsit lehalkítom. Minden rendben? Tőzsdén mindenhol? Nem tudom. Nem tudod? Ja, azt hittem, hogy azt nem nézted. Nem tőzsdézik. Hát ráadásul én nem is tőzsdézek, de egyébként akkor biztos, már megkérdezem őket. Kérdezz már meg, hogy minden. Keresek valakit, aki tőzsdézik, és akkor megkeresem tőlük. Nem, itt néztem itt az SMS-eket, és van egy-kettő, ami azt írja, hogy, és erre mindenképpen válaszolni szeretnék, hogy mi az eltűnt utasokon poénkodunk. Szó nincsen erről egyébként, ez a dolog, ez inkább arról szól, hogy ugye Balázs egy picit naív. Ebben a tekintetben meg fogja találni a... Benne van egy ilyen küldetés, tudod, a gyerekek. Persze, de hogy persze, igen, meg hajrá, csak hát ugye, meg az összeesküvés elméletek. Tehát, hogy addig egyébként meg én azt gondolom, hogy a remény hal meg utoljára, tehát, hogy azért is azt gondolom, hogy nem poénkodunk az áldozatokról, mert reméljük nincsenek áldozatok. Nyilván, hol szülést akarsz levezetni, hol eltűnt gépet keres, hol pedig repülőgépet vezet képzeletben. Írja valaki szupermenségre, vagy muszáj valami kis pozitívat hozni az életem, igen. Ide valaki, erről már beszéltük, hogy a New Generation Boeing gépeken a hajtómű folyamatosan kommunikál a gyártóval. A működési adatokat is küldi. Ami ugye nem áll meg. Ezeket az adatokat se hozzák nyilvánosságra. Bár erről olvastam valamit, hogy miért nem. Mindegy. Jó, hagyjuk is ezt. Na de mit olvastál, vagy ez majd holnap? Minden. Holnap 3 perc. Egy kicsi keresés, és utána jövök. Óven bácsi, Beru néni, rájuk nyitunk. Jó, úgyhogy megnézzük, hogy ki a ma reggeli játékosunk. Óven bácsi és Beru néni. Nem gond, ha nem vágod a párologtatók bináris nyelvét. De ha jó a fület, kitalálhatod, mint dúdolnak a buckalakók vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni. A párafarm csalogányai. Csalogányai. Laci, jó reggelt, hello. Hello, sziasztok. Laci! Hello. Győr mellő jelenleg. Igen? Bágyokszovátról egyébként, csak most Győrbe tartok munkába. Bágyokszovát? Így van. Voltál már Bágyokszovátban? Ott még nem. Vagy most a franc tudja. A telefonomban mentegetem azokat a helyeket, amiket egynapos túrák alatt meg lehet járni. Aha. Most ilyenekre kattantam rá. Már van egy. Már egyet elmentettem. De egy bizonyos pontból, vagy különböző pontokból? Nem, most ilyen egynapos túrákat akarok szervezni. De Budapestről indulsz? Budapestről indulsz, megjárod, visszajössz. Aha. Jó, ott van valami, amit meg lehet nézni? Klassz hely? Igazából a Hansági Nemzeti Park van mellettünk. Az 85-ös mellett található, úgyhogy ilyen természet túrán. Inkább azt mondom, hogy a Jani elkísérhetne. Igen, én is azt akartam mondani, hogy nem biztos, hogy ez a Balié. Ez nem biztos, igen. Az túl nagy terület, ott kovályogok egyedül, az nem biztos, hogy jó. Mik érdekelnek? Kulturális emlékművek? Minden. Minden? Wellness. Nem, semmiképpen nem a wellness. Semmiképpen nem a wellness. Most tehát, ez a kirándulós dolog van. Most beértem Balaton Edericset, az Afrika Parkon. Gyönyörű hely. Reggel elindulunk, este visszajövünk. Hát is, már nem közösen, hanem a családommal. Ennek örülünk. Felcsillant volna a remény, hogy együtt megyünk.
És hát ugye ott van a csodabogyos barlang, amit nem győzök eleget ajánlani, meg mindenkinek a figyelmébe. Na, leálltam a drogokkal, Jani, köszönöm szépen. Nem, nem dobogyok. Mert elég sokat kell menni, 40 perces túra után, meg még 2-3 óra csúszkálás bent a barlangban. Azt a gyerek nagyobb lesz, azt akkor. Azt mindenképpen próbáljátok ki, mert ott vannak rövidebb túra, hosszabb túra, extrém, kevésbé extrém, zseniális hely. Igen. Jól van. Szokott menni az Óven bácsi, Laci? Ki tudta találni? Általában szokott menni, kíváncsi vagyok, hogy adásba fog-e menni. Mm-hmm. Nézzük meg, bizony, hogy adásban megye. Mutatjuk, jó? Oké. Okay. Figyelj, hogy először azt, hogy mit csinálnak. Hát, ha ezt kitalálja valaki. Először azt hittem, hogy ilyen tengermoraj, de nem, szerintem nem. A hangárba szerelik a gépek. Igen. Ne, várjál. Mutatjuk, hogy mit énekelnek, figyelj. Ez olyan, mintha ilyen adászzaj lenne, kicserélem. Igen. Na, hát ha. Próbálj meg még egyszer. Jó. Hopp. Átteleporták magukat egy másik helyszínre. Helyszínváltoztatás. Ez először történt az Óven bácsi Benu néni alatt. Mutatjuk, jó? Még egyszer, hogy mit csinálnak. Figyelj, már hogy mit énekelnek. Na, még egyszer. Aha. Nincs semmi? Ismerős a dallam, de nem ugrik be mellé most semmi. Akkor viszont hát azt kell mondanom, hogy kivettük a bögrét. Ez egy vadonatúj bögre, de ezt kivesszük, jó? Rendben. Figyelj, hosszabb részlet jön. Semmi? Soha, nem ugrik be semmi. Ismerős a dal, de nem ugrik be róla sajnos semmi. Hát, nem tudunk még, még egy hosszabbat, és akkor kiveszünk belőle még valamit. Vegyünk ki még valamit, az egér alátétet is? Vagy a, igen, kivegyük? Már csak a pasztartód hát marad. Vegyük ki, próba, hát, ha. Próbáljuk jó? Meg. Figyelj. Hát, ha ebből nem találod ki, akkor biztos, hogy nem fog menni. Hát, ez az eredeti. Figyelj, mutatjuk. Vagy várja, vegyük ki a nyakbakasztót is, és akkor marad a szag. Mi maradt meg a táska? Figyelj. A világból ki lehet üldözni velük. Úristen. Zseni. Ez már akkor is retro volt, amikor én születtem. Úristen. Igen. Hát ez nincs ember, aki tudta volna, hogy Cool and the Gang. Hát igen. Hát ez nem ugrott volna be. Sokan szeretik egyébként. Cool and the Gang. Hajjaj. Hát, így jártam. Na, bizony. Akkor csak az élmény maradt. Hát, köszönöm szépen, hogy átlattam veletek. Lacikám, mi köszönjük. Vigyázz magadra. Oké, köszi. Sziasztok. Ciao. Hello. Szia. Hello. Na, hát ez most itt maradt nálunk, de nem volt könnyű, nem? Nem. Nem volt könnyű. Na, már a másodiknál azért lehetett tudni. Az elsőből nekem sem volt fogalmam, még úgy sem, hogy oda volt írva a címe. Jó, na az már viszont sokkal nekem nagyobb. Nekem vagy így a zenek a nevét tudom, úgy sem. Na, gyerekek, újabb mellimplantátumokat hívnak vissza. Jaj. Megint fél ezer nőnek kell bemenni a plasztikai sebészetre, ha tudod és megvan a papírod, hogy milyen implantátum van a melletben, folyik? Mert újra elkezdték visszahívni Feri az implantátumokat. Hát miért? Nos, kiderült ugye, hogy vagy rákkeltő anyag van benne, vagy a szilikon elkezdett elengedni, vagy kifolyt, igen, és egyre több nő érintett lehet Magyarországon, akiknek olyan implantátum van a mellükben, ami ugye hibás. Itten a gyártó mindig kiadja a sorozatszámot, szériaszámot, nem tudom, hogy ez hogy van, a plasztikai sebész szól-e, vagy neked kell figyelned a híreket, és ha nem jut el hozzád a hír, soha nem mész vissza mellimplantátumot cseréltetni minden esetre, hát újabb fél ezer nő vár arra, hogy ez egy szörnyű dolog. Szerintem ez egy szörnyű dolog, mert hogy ezek a hölgyek általában úgy szokott lenni, most próbálom megfejteni a dolgot, hogy amit olvastam róla az alapján, hogy nyilván már azt eldönteni, hogy úgymond megcsináltasd el a melleidet vagy sem, már az is egy nagyon komoly lelki vívódásnak az eredménye. Na most elmész, megcsináltatod. Egy ilyen műtét nem egy egyszerű. Persze azt mondják rutin műtét, mert hogy nagyon sokan csinálták, és hogy általában nem szoktak lenni, általában értitek, komplikációk, de azért mégiscsak fizikailag és lelkileg is egy trauma.
Utána ugye van egy regenerációs időszak a műtét után, azt is túléli a hölgy. Na most ez lehet, hogy ez egy akár egy pár hónapos időszak lett, így szakumpaktokkal vonóval az egész. Egyszer csak kapsz egy telefont, hogy menjél vissza, mert hogy hibás az implantátumod, és ki fogják venni. És igen, ha egyáltalán kapsz, igen, ez egy kemény dolog, nem tudom, hogy ki szól. Hogy szólnak? Te figyeled, nézegeted a híreket, nézd meg, van a cetli az implantátumodról, és észreveszed, hogy itt most van ez a C betűs cég, akkor most ezt neked is C betű, akkor vissza. A klinikának a kötelessége szerintem. Valószínűleg ilyenkor a gyártó nem vállalnak felelősséget. Te hozod az implantátumot, te kiválasztod, nem biztos, hogy a klinikának felelősséget kell. Ráböksz egy implantátumra. Szerintem nem. Az a gyártó kötelessége kint van? A gyártó kötelessége azoknak, akiknek beszállít, és a beszállító, beültető, annak kötelessége jelezni annak, akinek szerint beültette. Na, biztos, ezt majd fölhívjuk a Krasznai Zsoltot, plasztikai sebészt a hírek után, de szerintem nem a plasztikai sebész vállalja a felelősséget. Képzeld, a sebésznek több ezer implantátumért felelősséget kéne vállalni. Szerintem, aki beülteti, az köt a céggel egy szerződést egyébként valószínű, és neki figyelni kell magát a céget. Tehát a plasztikai sebészen semmit nem tud számon kérni. Hát ez nem az ő gyártmánya. Nem az ő gyártmánya. Szerintem neki nincs szólási kötelezettsége, hogy neki szólnia kell, hát ő neki akkor fejbe kéne tartani több ezer női implantátum, több ezer műtétet, hogy kinek szólsz, kinek ültetett. Is tartják. Több ezer, mert még a te fejedbe se fél. Szerintem pedig, úgy pedig egy plastikai sebészetet nagy kompjúter nem ér. Szerintem úgy van, hogy egy-két gyártóval dolgoznak össze, és ezeknek a gyártóknak a termékét kapják meg ők. Tehát nem sokféle gyártótól kapnak, csak sok darabot. Utána járunk, jó? Egyrészt, hogy melyik ez a cég, kettő, hogy mi történik. 2007 és 2014 között csak nem 5000 darabot értékesítettek egyébként ez a mellimplantátumokból, amit most fegyelmezetlenség miatt visszahívtak. Kösz, ugye? Nem megnyugtató fegyelmezetlenség. Úgyhogy körbejárjuk kicsit ezt a témát, és megnézzük, hogy kik az érintettek. 5 perc, 8 óra jönnek a hírek, aztán itt vagyunk mi is. 8 óra, múlt 9 perccel, hello mindenkinek, drága Honincs hallgatók, itt vagyunk, hello Jani, hello Sziasztok. Feri! Hello! Jó reggel! Feri újra itt, kipihenve, friss idegekkel, friss alkatrészekkel. Hát hozzátok kell is, minden van, így van, sikerült átjutni a határon, felújítva a Verda. Csodálatos gömbfejek, gátlók, gömbsuklók, összekötők és szimeringek társaságában. Feri egy utánfutóval bevásárolva megérkezett Bongiornóval. Most miért érje be utángyártottal, amikor ott saját forrásból szerezheti be? Persze. Hát ilyen meg nyit egy alfabontot, visszajön az útára. Hát nem? Sima, hát ott utána ott dobják az alfa, Lamborghini, Ferrari alkatrészt, hát az persze. Sok csűrt fészet fel kellett törni miattuk. Nem az utcán parkolnak, és csak kiszedett belőle. Figyelj, eladsz két gömbfejet, meg egy hátsó ajtót, és már meg már is kivenné már meg. Igen. Tessék? Mindenki. Hát többik szegény alfás, hát őket összeköti egyfajta ilyen, tudod. Az ízlés, ja. Igen, ezt így hívják. Az ízlés köt bennünket össze. Egy segélytelefonszám. A sors közös igazság. Az ízlés, a megbízhatóság és a gyönyör. Ezek kötnek bennünket össze, srácok. Igen. Azt se köszönés, amikor az alfások meg egy segélykiáltást. Nekem vissza. Nem köszön, legyint. Te megérted. Ja, igen. Te tudod, hogy nekem se jó. Istenem, gyerekek, tudnátok egyszer. Jaj, de megyünk mi még tavaszi turnére, amikor a kis kabriumba akarsz külni majd, János. De hát csak a nagy angol vasba. Ezek után már nem ülhetsz be, akkor tényleg áruló vagy, ha beeszed magad oda az alfába. Gyere, aha. Már felértem, itt vagyok a várban, tudod, a izénél. Szedj már össze. Várj már meg egy órácska, tudod, csak felszaladok. Jó, jöhetsz velem. Ezt fogom mutatni. De ott legalább meg tudtunk. De most miért mondod? Na meglátod. Azért, soha többet nem. Azért mondtam, hogy oda vigyel fel, mert tudtam, hogy itt egy emelkedés, meg tudunk állni. Na, nem. Illetve lefele le tudtok mutatni. Ja, baj. De azzal voltál? Azzal vittél? Persze, azzal mentem értőre, kicsi alapával. Nem mertem kinyitni a szemet. Igen. Jaj, csak érjünk haza, nehogy lerobbanjon. Igen, mert neked kellett volna tolni a Verdát. Jöttem volna, gyerekek, elmondottak mennek. Nem lett volna. Jaj, édes Istenem, hagyjad már. Felálltál volna a csontartomba, és akkor elvittek volna a következő alfaszervizig. Ezért jó egyébként. Persze. Érted? Ezt tud tologatni, nem nagy móka, mert hát nincs benne anya. Figyelj, én láttam, hogy a Feri alfában, no, már eldöntöttem a két hátsó ülést, hogy kell mondani, jó, nyitom a csomagtartót, álljatok be, oké, persze, gyertek, már néztem, Google Maps. Istenem, kiért hívták vissza, kiért kellett szervizbe. Az csak egy átfutatott ellenőrzés. Nyilván. A gyár 10.000 kilométerenként gondoskodik utasairól. 10.000 kilométerenként kell ellenőrizni, minden rendben van az autón. Gratulálok. 10.000 kilométerenként cseréli az autót. Igen. Úgy jó. Ellenőrizték, újra elengedték. Aj, Istenem. Na, 11-es főúton burkolat felújítás Leányfalu elején Visegrád felé, Ronix a teszt küldte nekünk, vagy ketten együtt, Vörösvári út az Árpád híd felé áll, ezt Kriszta üzeni, mindenki próbáljon megkerülni.
Trafi Beretyújfalú után a 47-es úton Furta irányába, a csárda előtt. Bocsánat. Semmi gondolás. Egy széles vigyort az ingyen képre mindenki, tehát Liu küldte nekünk, köszönjük szépen. Ez tehát a legfrissebb közlekedési információ. Tapolca fönn pedig mérnek, ez Dongó küldte nekünk. Csak mondom, hogy megvannak a tavaszi Morning Show turné állomás helyszínei. Na mondjad, meséljél, tessék, írom. Mám, igen, már. Hát akkor minek hát, hozott? Nem, csak akkor... nem én is írnám, mert nekem nem küldték. Igen, de én sem tudok róla semmit. Mondd, minden tudok. Minden tudok, mindent mondok majd kellő időben, de meg vagyunk. Felállt a helyszín. Vagy a helyszínista. Aha, na, valami felállt. Valami az a lényeg. Jó. Valami áll jó már föl, érted, bárminek, kicsinek is. Szóval meg vagyunk össze, hát öt helyszín lesz, öt helyszínre megyünk. Budapestet most kihagyjuk. Kiéheztetjük a budapestieket magunkra. De megyünk, megyünk a nyáron Budapesten ide-oda, úgyhogy nagyon jó. Igen. Tavasz is lesz. Nem, csak mondom, hogy a budapestieknek mondom, hogy nem kell elkeseredni, mert lesz majd más. Aha, Budapest. Tehát van egy tavaszi turni, még lesz majd más. Hát nyilván elkeserednek egyébként. Már sorokálnak a szabadság hinnán. Levesek magukat a mélybe. Jó, a pestiek kicsit úgyis el vannak kényeztetve. Így nem? Van, tehát hiszen minden nap itt vagyunk Pesten. Így van, egyrészt minden nap Pesten vagyunk, kettő koncerteket kapnak, itt van egy csomó minden, rengeteg világsztár idejön, tehát hogy ne kényeztessük tovább a pestieket, menjünk olyan helyszínre, ahol régebben voltunk, talán megvárnak minket, meg. Aha. Meg nem Pest. Ja. Jó? Egyet mondj az ödbe. Vagy egyet se? Nem? Majosháza. Majosház, de gyönyörű Majosházára. Majdnem begyaltam. Láttatok a Jani fejét. Majosháza. Sokat vajutam Dunavarcs és Majosháza, de Bugyi között, de végül Majosháza. Majosháza mellett döntött az ítélő bizottság. Nem, Majosházára nem megyünk pedig. Majosháza egyébként nagyon jó hely. Uh-huh. Nagyon jó hely. Na, implantátum. Női implantátum ügyben van egy kis fennforgás, mert hogy fél ezer implantátumot hívtak megint vissza, és hát baj van ezekkel az implantátumokkal, ugye arról beszélgettünk, hogy honnan tudja egy nő, aki megcsináltatta a mellét, hogy most az ő implantátumával van-e baj, vagy nem. 2007 és 2014-ben 5000 darabot értékesített ez a cég egyébként, és ebből most visszahívtak néhányat, mert hogy hát van valami kis gond ezekkel az implantátumokkal. Ott egyébként a kis gond és nagy gond. Igen. Meg hogy derül ki, hogy egy 2007-ben gyártott valaki... mit ilyen rutin vizsgáltak, és akkor kiderült, hogy igen, ez ezeket bevizsgálják, igen? Különböző minőség ellenőrök, és a gyártás során is akár találhatnak olyat, ami nem a megfelelő, aha, módon zajlik, és ilyenkor ugye felfüggesztik a gyártást, illetve ha már belerakták egy nőbe, akkor azokat megpróbálják visszahívni. Ugye például ugye előfordult néhány olyan gyártónál, ahol a szilikont nem megfelelő formában töltötték bele, és egyszerűen az implantátumokba ipari szilikont tettek, ami azért nem egy megnyugtató dolog, sőt, mi több, ugye rákkeltő. És amikor az ellenőrzés zajlott, ez is egy érdekes dolog, akkor természetesen orvosi szilikonnal voltak föltöltve ezek az implantátumok. És most már úgy van, hogy nem kell szólni az ellenőröknek, csak kirohannak rutinszerűen, próbaszerűen megnézni ezeket a gyárakat. Ez is miért tudott, hogy jön az ellenőr, és akkor normál szilikon mutat. Akkor szilikon egyébként meg a... Egyébként pont talán egy francia gyártó ipari szilikonnal töltötte ezeket az implantátumokat, és ezeket aztán szépen beleoperálták a betegekbe. Egyébként tudomásom szerint már sok esetben nem is szilikonnal töltik meg, hanem ilyen sós vízzel, vagy valami hasonló jellegű folyadékkal. Nem csak azért, mert tudom, hogy te már ránézésre megmondod. Ha ezek elkezdenek szivárogni, ugye, akkor nem lehet akkor a probléma belőle. Tehát, hát hogy ezek kezdődő lelézik. És gondold el, ott vagy nőként, és egyszer csak kitalálják, hogy akkor vidd vissza az implantátumot, nem? És újat kapsz. Ez egy akkora hercehurcát, ezt nyilván egyszer átélni se jó, de hát mondjuk kétszer kell, mert megszeretted, megszoktad, eltűnt a helyig, megint mehetsz be. Ráadásul félve attól, hogy az milyen egészségügyi változásokat okoz benned, hogy megint fölnyitják, meg nem jó a szilikon, szivárgott, nem szivárgott. Hát miért nem lehet ezeket normálisan megcsinálni? Meg kifizetsz 5-600-700 ezer forintot, hát azért vállaljanak már valamiféle. Igen, csak ki te az orvossal állsz kapcsolatban, ugye az előző óra végén mondjuk, hogy az orvos nem terheli ilyen. Hát nem, de azért jogi kötelezettség az implantátumgyártónak kell, hogy legyen, tehát ők vállalnak egyfajta szavatosságot nyilván, és azt mondják, hogy 15 év, 15 évig neked ugye nem kell újra fizetni, inkább a lelki teher az. Tehát nekik van jogi kötelezettségük, ugye minden implantátumnak ott a sorszáma. Ez nem plusz úgy, hogy csak belerakod, aztán nem tudod. Plusz az van, hogyha kiveszik, akkor csak nagyobbat lehet a helyére tenni, tehát hogy ugyanakkorát nem tudsz tenni.
Ugye én úgy tudom, mert hogy ott a szövet megereszkedik, csak nagyobban lehet pótolni. Tehát igen, ha te akartál magadnak egy mittaim ilyet, annál most már nagyobb mellett hát lesz. Igen, szerintem itt a legnagyobb probléma tényleg ezzel a lelki részében van, amellett, hogy nyilván egészségügyi kockázata is vannak a dolognak, de hogy ha ugye az implantátokat miért ültet ide általában egy nő? Önbizalmat szeretne nyerni, tetszeni akar, stb. Na most, hogyha volt vele valami probléma és kicserélték, utána már nem alapvetően nem az öröm fog róla eszedbe jutni, meg nem az fog róla eszedbe jutni, hogy mennyire jó, hogy megcsináltattam, mennyivel másképp viszonyulnak hozzá, mennyivel jobban szeret a adott esetben a barátom, nyilván ez is egy picit furán hangzik így ebben a formában, de hogy több örömet tudok szerezni, stb. Neki is, magamnak is. És akkor mindig eszedbe jut, hogy basszus. Hogy igen, de. Igen, csak nekem az a bajom ezzel, hogy ezek az implantátumok olyanok lesznek, mint a fogamzásgátló tabletnek. Na figyeljétek meg, következő történik. Fogamzásgátlót, a 20 évvel ezelőtt mit mondtak a fogamzásgátlót? Nagyon kevés hormon van benne. Na, az a legjobb, amit éppen akkor szedtél. 5 évvel kiderült, hogy annál van sokkal jobb, és az már nem jó, amit 5 évvel ezelőtt szedtél. 90-es években megint kiderült, hogy amit a 8-as évvel szedtél, az nem jó, mert tele van hormonnal, de amit most szedsz, az gyerek. Nyilván mindig az alig van benne van viszonyítás. Eltelt 5 év, kiderült az 5 évvel ezelőtti fogamzásgátlók, hogy rákkeltő, ez a stb. Eldobta, érted? Tehát, hogy mindig fognak találni a régi implantátumoknál valamit, és ezáltal folyamatosan ugye visszahívják őket, mert kiderült, az 5 évvel ezelőtti az nem annyira jó. Mindig más technikával kezdik el vizsgálni az implantátumot, mindig kiderül az a más technikai vizsgálat alapján, hogy az 5 évvel ezelőtti nem jó, mert ez vagy az van benne. Tehát előbb-utóbb szépen lassan mindenkit vissza fognak hívni, mert egyre modernebb eszközökkel vizsgálják, nem? És megint kiderül az 5 évvel ezelőtti implantátum, hogy nem a legjobbat tettük be, ezért vagy azért nem jó, gyere vissza, cseréld ki. Most azt például tudjuk, hogy amiben a szilikon van, tehát a zacsi, igen, nem tudom jobban mondani, biztosan erre egy jó szó, hogy az például miből van? Arról hát, mikor fogják? Hát azért ez már meglehetősen igen, szakmai igen, kérdés. Na oké, de hogy az arra mikor fogja valaki azt mondani, hogy gyerekek, hát amiben van, ez oké, ez nem ereszt. Hát gondolom, vannak ilyen teljesen... A probléma az azzal van, tehát magával a külső kéreggel van gond, nem a belsővel, hiszen ha folyik, akkor a belsővel is. Azért folyik, mert hogy a külső réteggel van probléma, aha, a burkolattal valószínűleg az eresztette. Hát vagy a belső réteg az ipari szilikon, az már nagy baj azért, hogy folyik. Igen. Na jó, gyerekek, ehhez nem értünk annyira, de van valaki, aki ilyen, Krasznai Zsolt, plasztikai sebész. Hello Zsolt, jó reggelt! Jó reggelt kívánok mindenkinek! Hello! Figyelj, ebben az esetben elmondhatjuk a gyártót, te tudod konkrétan, hogy melyik gyártónak a termékéről van szó, akit most visszahívtak, és többi... Persze, igen? ez a Cerefon cégnek a gyártmányáról van szó. Aranyosak volt azok, így hallgattam az előbbi telefonba, hogy... Azért még implantátumot ne ültessünk be, ugye? Tehát azért még gyors tartalma kellene. Szerencsétlenségtől az implantátum cég elvitatkozgatok. Na de a lényeg az, hogy azért nagyon szigorú szabályok szerint vannak azért ellenőrizve. Különben megmondom őszintén, hogy szerintem itthon például sokkal erősebb szabályos és erősebb és szigorúbb vizsgálatnak vannak kitéve a különböző termékek, hogyha be akarsz valamit iktatni, akár itthoni terméket, mint esetleg más országokban. Értelemszerűen ezek annyi fajta vizsgálaton esnek át, akár ezek az implantátumok, akár gyógyszerek, akár bármilyen segédeszköz, bármilyen termék, amire nehéz azt mondani, hogy ez nem jó, vagy nem hihető, hiszen az adott ország adott vizsgálatának, és itt most nem harmadik országbeli országokról van szó, hanem tényleg uniós termékekről van szó, vagy akár mondjuk egy Egyesült Államokból érkező termékről. Számunkra mindig egy ilyen, úgymond így fogalmazhatok, mint páciensnek, mint orvosnak, hogy ez egy kiszolgáltatottság valahol, most egy dalgopirénről holnap kitalálják, hogy bármilyen problémát okozhat, mint hogy például a diklofenákról kitalálták, hogy sztrókot okozhat, most ugye a diklofenákot megszüntették. Ki gondolta volna? Most ugye erről az implantátumról, hogy azért nem erről van szó. Itt nem minőségbeli problémáról van szó, hanem adminisztratív dologról van szó. Hála az égnek mondhatom. Szemben ugye az előző implantátum problémával kapcsolatban, ahol ott úgy derült fény, hogy a klinikum alapján derült fény arra, hogy az implantátum a gond lehet. Itt a klinikum alapján minden rendben van, viszont a forgalmazó céget vette górcső alá ugye maga az állam, annak azon szerve, és vette észre, hogy bizonyos dolgoknál elmaradtak olyan pecsétek, vagy adminisztratív dolgok, ami miatt azzal bünteti a céget, hogy addig nem forgalmazhatja az implantátumot, míg ezeket ugye rendben hozta. Akkor nem cserélik ki, tehát akkor itt nem arról van szó, hogy ki kell cserélni. Ugye? Ezt a Magyar Plasztikai Társaság honlapján is rajta van, illetve a francia egészségügyi minisztérium is kiadta az ott az első mondata, hogy a beültetett implantátumokkal semmi probléma nincsen. Tehát jelenleg tulajdonképpen egy olyan adminisztratív problémáról van szó, lefordítom nagyon egyszerűen köznyelvre,
mint hogyha én most mondjuk egy ANTS engedélyt rendelkezem ezen a klinikán. De azt mondanám, hogy én holnap átmegyek a másik klinikára, attól, míg Krasznai Zsolt nem felejtett el operálni, de megkérem az ANTS engedélyt, de amíg a papír nincsen meg róla, elkezdenék operálni, az egy szabálytalan dolog lenne. Tehát gyakorlatilag én addig nem operálhatnék, míg ez az engedély nincs meg. Itt is ugyanezt történt, volt egy sterilizási folyamat, ami minden tökéletes volt és jó volt. Utána ők elkezdtek volna egy újabb sterilizási folyamatot, arra megkérték az engedélyt, de azzal a tudattal, hogy ezt meg is fogják kapni, hiszen ez egy nagyon jó technika, a régit nem újították meg papírilag. De gyakorlatilag viszont egy holtsában lévő implantátum mennyiségről van szó, amire valahol semmilyen papírt nem kapott meg a cég. Jó, akkor ez mondjuk megnyugtatod. De mi van akkor, amikor ugye régebben mondjuk visszahívták ipari szilikon, meg stb. Ilyenkor ki állja mondjuk az újabb műtétet? Vállal a gyártó valamiféle anyagi jóváírás egy nőnek, vagy bármi? Hát attól, ha az anyag, akkor természetesen, hogyha a cég még él. Most ebben az esetben ugye az történt, hogy a francia állam, miután itt azért azt kell nézni, hogy az egy furcsa dolog, hogy egy bizonyos implantátumnak ugye a gyártás közben utólag x évvel derül ki, hogy ipari szilikon van benne. Ezt ugye, miután egy komoly szervezet figyeli ennek a minőségét, ott ezért a francia állam fölvállalta, ugye, hogy ezt finanszírozza az országon belül, illetve megkérte a többi államot is, hogy vagy a plasztikai sebész, vagy az OF valamilyen formában segítsen ezeken a pácienseken ugye kicserélni az implantátumot. Ott az is probléma volt, hogy nem tudtuk, hogy mely implantátumokat, hiszen a cégnek ugye a vezetője, aki az Interpol első 10 között szemben között volt, azt nem mondta el, hogy mely sorozatgyártásról van szó, hiszen nem mindegyikkel volt ott probléma. Azt a mindenki, hogy azért ezt megtudni, hogy most akkor most ipari szilikon van-e a mellettbe, vagy nem? Egyet tudni, Balázs, egyet tudni kell. Azok az implantátumokkal is, legalábbis a szakirodalom alapján, tehát az, amikor azt mondják, hogy rákkelti hatás, ez nem így van. Ezt leírták, a minisztériumban leírták, nem csak Magyarországon, külföldön is, rákkelti hatása nem volt az anyagnak. Azzal együtt én sem lennék nyugodt, ha a feleségemben egy olyan implantátum lenne, amiről kiderül, hogy nem megfő minőségben lett legyártva. De egészségkárosító hatása olyan, ami életet veszélyeztető egyiknek sem volt. De gyakorlatilag a világszervezet úgy döntött, hogy miután nem tudtuk, hogy mely implantátum sorozatgyártásról van szó, a világon úgy döntött a plasztikai társaság, hogy ezért mindegyiket potenciálisnak annak kell tekinteni, és ezért volt az, hogy ugye bejelentettük, hogy ezt az implantátumot mindenkiben ki kell cserélni, ez volt ugye a PIP implantátum. Itt most egy másik implantátum, szó, hála az ének ilyen probléma nincsen, semmik, hogy nem is lesz. Jó, az oké, hogy az implantátumot mondjuk adja a másik cég, vagy ugyanaz a cég, aki hibázott, de például a te munkadíjadat, azt ilyenkor kifizeti? Azt is a cégnek kell kifizetni? Tehát van egy magyar nő, akiben 5 évvel ezelőtt ezt betették, kiderül, hogy rossz, ki kell cserélni, akkor mi van? Ő besétál hozzád, és azt mondja, hogy na doktor úr, akkor csináljuk. Azt mondod neki, hogy jó, és azt minden költségedet neked állnak? Vagy azt kinek kell fizetni? Ez úgy volt a PIP implantátumnál, hogy a szakma megállapodott abba, hogy lehetőleg mindenki a terhet próbálja meg levenni a válláról a pacienseknek. Uh-huh. Értem szerint, hogyha most, hogy a saját paciensből jött volna vissza valaki, és ugyan panasza nincsen, de PIP implantátumot, akkor műtőköltségét, tehát munkadíjat ilyenkor nem számoltuk abszolút. De hogyha mondjuk egy másik orvoshoz ment el a másiknak a paciense, ő azt mondta, hogy miután nem az én betételemből kifolyólag kéred a kivételt, értem szerint, hogy akkor ott egy teljes árat kérhetett. Illetve volt az a része is, hogy az OHP is ugye beszállt ebbe a történetbe, hogy azoknál a műtéteknél, ahol egészségügyi okokból, tehát mondjuk rekonstruktív okokból történt beültetés, ezen implantátumokra volt, azon finanszírozta ezt a műtétet, nem csak itthon, hanem a világ minden részén. Érdekes kérdés. Mi történik, ha ki kell venni egyet, már úgy, hogy a tulajdonosa nem akar újat? Azt meg lehet oldani? Van olyan, hogy valaki megunta, azt mondja, hogy mégse legyen bennem egy ilyen szilikon. Kivesszük? Van ott valami helyreállító műtét, hogy azért... Van, de én megmondom őszintén, ez is megint orvosra válogatja. Én azt szoktam mondani, hogy egy fogorvoshoz visszamenni 10 év után, és azt mondani, hogy én holnaptól a fogtömésemet utálom, és szeretném kivetetni, és inkább lukas foggal, akkor szerintem a fogorvos nem csinálja meg. Az én viszont. Azt mondom, hogy ez a testednek egy olyan döntés, vagy a szervezetedben egy olyan döntés, amikor azt mondtad, hogy te ezt kéred, ezzel pótod ugye a hiányodat, ez már a tested része. Uh-huh. Könnyű dolog, mert ugyanakkor ki lehet cserélni kisebbre, nagyobbra, de ettől megfosztani, én azt mondom, hogy én csúnyán fogalmazok, azt szerintem csonkítás. Hogy ennek fejében mondjuk egy kisebb, akár egy, már bocs, hogy így fogalmazok, de egy bőrt visszahagyni, és azt valahogy rekonstruálgatni, nem egy jó döntés plasztikailag. Inkább szélesen kell támogatni a pacienst, hogy hordja ezt tovább, és megfelelő állapotában. Uh-huh. Jó, tehát akkor most olyan nagy baj nincs, ami elsőre tűnt igazából. Nincsen, de mondom, a szakirodalmakat, vagy a szak
oldalakat, mind az LKH, mind a Magyar Szakértőtársaság, vagy az francia minisztériumnak ugye a körlevele, ezek abszolútan, és kifejezetten próbáljuk is azt mondani, és a tudnék nyilatkozni, mert múlt héten nem voltam sajnos itt, ha nem tudtam nyilatkozni az ügyben, hogy itt nem kell akkora felhajtás, mert sok hölgy ijegységből több millió forintot fog elkölteni tök fölöslegesen, mert ezt nem fogja senki sem ingyen kicserélni, hiszen nincsen semmilyen egészségkárosító hatása az implantátumnak. A francia pali meg lehet? Az Interpolos, akit körözzek? Igen. Beültetett nem tudom hány nőbe, hány ipari szűkön? Nem is ő ültette be, nem ez volt a baj. A cégvezető ugye nyilván vagy. Ő a cégvezető volt. Ő a cégvezető volt, meglett, igen. Ez megnyugtató, mindenféleképpen nem tudott meglépni. Még annyival, hogy csak, hogyha esetleg bármelyik implantátumon bármiféle probléma van, akkor nektek kell, illetve ha nem kell, akkor kinek kell értesítenie a beteget vagy a pácienst? Ez mindig úgy van, hogyha most mondjuk kiderülne valamilyen implantátumon bármilyen gond, akkor értem szerint mi is meg fogunk ugye körlevelet küldeni, már ha még a címek jelnek és a telefonszámok megfelelőek, illetve a Magyar Plasztikai Sebészet honlapján mindig napra készen ott vannak ugye az információk. Tehát nem kell külföldi websájtokat nézni, nem kell őrült ilyen társadalmi fórumokat olvasgatni, ahol holnaptól már minden meg van pecsételve. A megfelelő szakmai fórumokon napra készen, felelősségteljesen le vannak írva azok a döntések és információk, amik alapján kell egy páciensnek döntenie, vagy esetleg információt kérni az orvosától. A fenékbeültetésekkel hogy állunk? Mert az ugye nagyon megy a braziloknál évek óta. Csinálgatják? Senki? Nálam nem nagyon szoktak jelentkezni. Van olyan plasztikusebész, aki végzi, én amúgy sem tartom túl jó megoldásnak, vagy észszerű döntésnek. A Brazíliában állítólag mindennapos, tehát ott úgy csinálják, mert több feneket csinálnak, mint mellé. Hát előbb-utóbb ez beszivárog ide is. Csak divat kérdése. Szerintem Európa ez egy kicsit konzervatívabb ország, mint hogy például arcplasztikában szoktam mindig mondani, hogy 40-50-es tehetős hölgyeknek egy picit rámpusabb az arca, az Amerikában már cikia nem operáltatja meg magát arcplasztikával, itt meg félnek a hölgyek arcplasztikára eljönni. Mi most a menő az arcba? Mondj valami vadonatú. Aranyszál. Mert mindjárt aranyszál, még botox, mi ezek le vagyunk ragadva, de meglékelik a koponyát, csavarra fölhúzzák a fejbőrt. Én ezt is hallottam. Nem. Tehát a tény, most ezt így leegyszerűsítve van ilyen is, hogy kicsit belecsavarozgatnak ugye a koponyába, akkor úgy rögzítenek bizonyos szövetet. Igen, és meghúzzák az arcbőrt, és a koponyába rögzített csavarra akasztják föl tulajdonképpen. Ez létezik? Létezik, igen. Azért mondom, de mindig azt nézd, ugye van konzervatív és van műtéti, tehát nem konzervatív terápia. Nem konzervatív az a műtét. Abban számtalan újítások vannak, irányok, szövetek, hogy melyiket hogyan húz, mennyire húz meg, hány réteget húzzál meg. Nagyon jó technikák vannak egyre, és mondhatom nyugodt szívem, mert csináljuk. Tehát nagyon természetes hatásokat lehet elérni, szemben az ilyen nagyon látványosan mű, feszes és nem odaérő arcokhoz képest. Ez is olyan, mint a puding próbálja el, és ezt is ki kell próbálni. Csak hogy konkrét, hogy a csavart hova rakják? A koponyába fölülre? És igen, akkor mint egy szelep a fejeden ott van a csavar, vagy az eltüveti a haj, és arra húzzátok föl, már nem ti, hanem aki csinálja, hogy van ez? És akkor néha rácsavar egyet, hogyha úgy érzi, hogy eresztett egy kicsit. Nem, ez egy konzervatív kezelés különben, már bocs, bármilyen drasztikusnak is hangzik, tehát ugye van a műtétes terápia, amikor ugye nagy, tehát több hegárán, és létezik az, amikor bizonyos területeket csak egy picit feszített. Ez olyan, mint a szál különben, csak a szálat rögzített. És a szálat rögzíted a koponya csonthoz, csavarokkal ugye próbált hozzá rögzíteni, és ezáltal tartósabb és jobban tart, mint amikor csak egy szálat behúzod a lányrészbe, és az tulajdonképpen abban bízol, hogy ott marad, és úgy hegesedik, ennek nagy része azért elenged, ezért nem is nagyon csináljuk ezeket a szálbehúzásokat. Vannak klinikák, ahol igen, én nem nagyon hiszek benne. Aha. Na mi a tuti, ami most új, és azt mondod, hogy na az gyerek. Ja, mondj egy jó tényleg, hogy hol tartunk, már Amerikában annyi mindent hall az ember. Egy új Porsche, ez egy tuti, tehát ez mindenképp egy tuti látni bármelyik nő részére, de a plasztikai sebészetben a mellplasztika, arcplasztika, ez továbbra is dübörög, orrplasztika továbbra is értelmesen egy nagyon népszerű és nagyon keresett dolog. Ami nagyon klassz dolog, ugye az a háromdimenziós fotóapparátus rendszer, amivel most már azért a világ megajándékozott minket is, egyre komolyabb gépek jönnek, amiket tudsz előre demonstrálni műtéteket, és tudsz előre bemutatni, tervezni műtétet, hogy mégis hogyan fog kinézni. És ez a konzultációt, illetve a végeredmény megítélését nagyon-nagyon megsegíti. Botox lefutott, felejtő, de nem, saját zsírral töltés van. Saját zsírral töltés, igen.
készültél. A saját zsírtölt, és tulajdonképpen... Nem, csak a... nekem van alapanyag. Csak egy bármit, csak még a Feri donor listám van. Bármit meg tudnék tölteni. Konkrétan a rakpartot föl lehet belőle tölteni. Így, ahogy van. Én legalább készülök a jövőre. Így van. Az éjjeli portások tartják vissza az inuitokat a kapuban. Le, baj, ha egyszer összedől a világ, ti már régen halottak lesznek, amikor én még feldolgozom a zsíromat. Szóval a saját zsír, ez saját zsír, ez egy nagyon, nagyon jó dolog. Régi dolog különben, de egyre népszerűbb. És az arcba való saját zsírtöltés, tegnap is volt egy arcplasztikás, arcplasztika műtétem, arcplasztikát saját zsírtöltés nem is, nélkül nem is végzek. Mert azokon a területeken, ahol nem a túlfeszítéssel akar számtalanná tenni valakit, ott a saját zsírtöltés tulajdonképpen pótolja azt az effektust, és ezáltal egy természetesebb hatást tud elérni, és még sincs nagyon megfeszítve. Hozott zsírból lehet? Tehát, hogy mit tudom én, a Ferit meg én adok is. Megbökjük itt egy altatót, ő kicsit megcsapoljuk, és holnap beállítunk hozzá, vagy ez csak ugye a saját szövet nyilván, nem, a saját nem, sejt. Nem. Nagyon érzékeny a zsírszövet. Tehát tulajdonképpen a mi általunk használt szövetek, kültakaró szövetek közül az egyik legérzékenyebb szövet. Tehát ezzel is igazából túl sok, tehát nagyon-nagyon óvatosan kell kezelni is a saját zsírtöltést, mert nagyon éppen ezért van, hogy legalább egy 50%-kal többet kell betölteni, hiszen legalább egy 50%-a pedig szívózik. Mert nagyon érzékeny szövetről van szó. Nő vagy pali kuncsaftod van több? Hölgyek elsősorban. Hölgyek még mindig? Nem. Nem. De most már mennek a palik is, nem? Mit csináltatnak meg a pasik, ha megy egy pasi? A férfiak többségében ugye zsírlesz szívás, orrplasztika és ráncskezelés. Illetve a hajbeültetés, ami itthon kevés olyan népszerű, de pont múltkor is mondtam valahol, hogy Amerikában 2,8 millió dollár költöttek el csak hajbeültetésre. Nekem az még itthon még mindig látszik, tehát én nekem még mindig ordít. Nem olyan rossz szerintem. Egyre jobb technikát mondok. Nem úgy, hat nevet tudnék mondani, aki látom, hogy egyrészt nem így nézett, hogy kettő beültetett a haj, tehát sajnos ilyen frissen igen. Vágott sövény úgy néz ki elő, de látod, hogy be van ültetve. Be van ültetve, és sajnos ilyen nagyon pontszerű nyomokat hagytak vissza. Erre is azért vannak olyan centrumok, itthon én egy olyan ember tudnék mondani, akire úgy azt mondanám, hogy én bíznám a fejbőrömet, de azért például határon túl nem messze van olyan a hat műtőben, csak ezt csinálják 20 éve. De az az egy ember saját magad vagy, ugye? Nem, aranyos vagy, de én hajbeültetéssel még nem foglalkozom, de terveim között szerepel. Ez is egy olyan dolog, hogyha neki kezdesz egy új dolognak, szerintem nagyon utána kell járni, nagyon körül kell nézni, nagyon sokat kell látni ahhoz, hogy mert csinálni, mert ha nem úgy csinálod, akkor az csak egy kóper munka, nem semmi értelem. Kassza Tibi kérdezte, hogy, vagy mondta, hogy ha dumánk, akkor kérdezzenek, hogy kisebb arcot tudtok-e csinálni? Kassza, vagy legalább az, hogy ne essen be az eső az alsó ajkába, hogy valami. Fia, és hát az elmúlt hetek történései alapján a legfontosabb kérdés az, hogy a herevasaltatási biznisz megindult-e. Tényleg, van ilyen? Volt már? Na hát most nem akartam mondani, hogy Jani mikor jött vissza a kontrollra, mert én nem voltam. Most, ha így beszélünk, akkor így végre megmerem kérdezni. A kis mazsola, hát nem bánt, hát olyan kis láncos. Én már nem, láttam, de... hát egy frissen vasalt lepedő úgy néz ki most már, ugye gyönyörű. Gyönyörű. Amikor ezt a hírt meghallottuk, én megmondom őszintén, egyrészt nem is hittem, mert most szakmailag fogok fogalmazni, skrótum, így hívják ugye a helyzetacskót, a skrótumnak ugye a kisebbítés az egy létező beavatkozás. Én nem végzek mondjuk nemi szerven történő műtéteket, de férfin legalábbis. Viszont ez a vasalásos történet, amikor a feleségem megmutatta ezt az internetes portát, én se hittem se a szememnek, sem ahogy olvastam a sorokat. Én előtt azt mondom, hogy zárójel sem érdemel tulajdonképpen ez a történet szerintem. Aha. Nem is szabad. Ha megjelenünk a klinikádon kéz a kézben, hogy eljött az idő. Doktor úr, akkor Zsolt, egy hármas segít. Vasalás lesz. Csináljuk valamit szörnyű. Igen. Na jó, van, jó munkát kívánunk neked, köszi a segítséget. Köszönöm. Ciao. Krasztai Zsoltán, köszönjük szépen. Hello, Zsolt. Jó arc egyébként. Ez a koponyalékelés azért már odahúzatott föl, vannak? Hát meg ez a vasalás. És képzeld el, hogy bemész, és akkor összefuttok, akkor bent a ízével, a göncével, és erre? Seg. Na rajta azonnal kiszúrnám a folyosón, ha valami változna. Igen. 6 perc elmúlt 8:30, 3-as ugrásra lehet jelentkezni a hírek alatt, mi pedig jövünk vissza mindjárt. 3:49 múlt 2 perccel túl vagyunk az Enin buszbaleset, M5-ös 36-os kilométer egysáv járható Szeged felé, körülbelül 15 perce állunk. Az M5-ösön az autópályán lelassult a forgalom a belső sávban, egy nagy busz ment a szalagkorlátnak az Inárcsi pihenő után, de nincs teljes útzár. A 84-es főúton Simaság belterületén Sopron felől érkezőknek mérik a sebességét egy fekete Skodából, ezt Kovacs küldte nekünk. Trafipax Eger és Kerecsend között a 25-ös úton,
a tímes fiúk küldték ezt nekünk, köszönjük. És igen, az Inácsi ÖMFAK útnál hatalmas baleset van, nagy is a torlódás. Igen, ezt mondtam, az M5-ösön Szeged felé. Ez egy elég nagy baleset. Nagyon szépen köszönöm, köszönjük azoknak a kedves hallgatóinknak, akik a Facebook oldalunk lájkolásával igyekeztek köszönteni a körünkben tartózkodó Francesco Rákoczit. Mert hogy egyébként már majdnem 242 ezeren vagyunk, már csak 96 ember kell hozzá. Aztán neki szedjük már össze magunkat, most van 3-9, 1 óra 10 perc van 10-ig, tessék megcsinálni a 242-t, mert Jani boldogtalan lesz. Így van, sokkal jobb ez a hagyományos módszer, mint a pénzt költenénk rá. Bizonyám. Hármas ugrás, játszunk már is valakivel. Hármas ugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki. Hello Erika, jó reggelt! Hello, sziasztok! Erika, hello! Olvasom közben itt az infót rólad, hogy te érintett vagy ebben a témában, amiről beszéltünk itt a... Igen, az implantátummal kapcsolatban, igen. Most éppen ugye nem akkora baj. Most már nem, hála Isten, remélem, hogy idén nem lesz már baj, mert 7 éve minden évben van. De mi történt? Röviden el tudod mondani? Igen, hát nekem az az implantátumom volt, amiben az ipari szilikont rakták, amiről beszéltetek, és ugye, hát elvileg ugye ez az implantátum úgy készül, hogy ez egy kohenzív gél nevezetű anyag, ami, hogyha szétszakad sem kerül a szervezetbe, mert kocsonya alapú, hát ez nem így történt, ugye az ipari szilikon folyékony, nekem azonnal, ahogy szétszakad, elterjedt a szervezetembe, onnantól kezdve folyamatos műtétek, felnyitás, 14 műtéten vagyok túl az elmúlt 7 évben. Te jó Isten! Mert hogy ugye, hát nem nagy operáció, tehát 2 nagy volt, ugye mikor cserélték is, de folyamatosan föl kell nyitni, ki kell venni az implantátumot, sterilizálni, tehát ez folyamatos azóta is 7 éve. Minden egyes évben van valami. De miért nem tesznek be egy olyat, tehát kiveszik az egészet és beraknak egy olyat, amivel azóta nem lenne gond? Ki lett cserélve, tehát azonnal a francia cég cserélte, csak mivel a szervezetembe bekerült ez az anyag, ez utána dolgozza ki magából a szervezet, és mindig okozott valami reakciót az új implantátummal is sajnos. És tudtál jó ügyvédet találni, aki meg... Nem, sajnos nem találok, ha hiszitek, hanem 25 ügyvédirodával beszéltem már, és sikerdíjért szeretném nyilván ezt elvégeztetni, ezt az ügyet, mert hogy nagyon sok pénzemben van már a műtét, ugye, és senki nem vállalja sikerdíjért. Tehát előre rakjett le x 100 000 forintot, holott potenciális ügyfélnek tart mindenki. Ajánlok én neked jó ügyvédet. És sikerdíjért dolgozik? Igen, pont most írt az egyik jogász barátom, hogy ő erősen megnyerte az implantátumos ügyet éppen. Ha akarunk még ugye megszólalt, elmondta volna, hát ő megnyert már akkor ilyen implantátumos ügyet szívesen. Átközvetítelek hozzá. Jó, köszönöm szépen. És egyetlen ügyet se vállalta, vagy mindenki azt mondja, hogy oké, de csak akkor, ha előre fizetsz? Ha előre fizetek, itt van, de egyébként potenciális ügyfél vagyok, vissza is szoktak hívni, mikor így nagyjából elmondom a sztorimat, és mikor elmondom, hogy én előre nem vagyok hajlandó fizetni, mert most már több mint 1 millióban van ez az egész játékom, akkor mindenki azt mondja, hát ők sikerdíjért nem dolgoznak, nagyon sajnálják. Mert ugye egy francia cégről beszélünk, tehát itt nem Magyarországon kell perelni, igazából a gyártónak az itteni, hogy mondják, azt segítsetek egy nekem, az itteni forgalmazót perelhetném, de nem megyek vele semmire. Hát igen, meg kérdés, hogy azóta az a cég megszűnt-e, nem szűnnek? Megszűnt, nyilván, azonnal csődöt jelentett, a biztosítójukkal is beszéltem, ők nem fizetnek, mert hogy ez bűncselekményre a biztosító nem fizet, tehát ez egy borzasztó bonyolult történet. És a sor végén pedig pont te állsz, akinek egészségügyi káros. Valószínű, hogy az első én voltam 2007-ben, akinek szétment ez az implantátum, mert hogy én akkor kértem szakértői nyilatkozatot. Meg is jött ez a francia cégtől nekem, erről megvannak a dokumentumok, CD felvételek, minden. Azt nyilatkozták, hogy az orvosom műtét közben megsértette az implantátumot, emiatt szakadt ki. Na most én ezt megtámasztam rögtön, mert mondtam, hogy oké, megsértette az orvos, de akkor is ez egy olyan anyag, ami nem kerülhet be az én szervezetembe, de nekem arról bizonyítékaim vannak, hogy benn van a véráramba, ettől vannak gyulladásban az összes nyirok, mirigyem, pajzsmirigyem, mindenem. Kérek egy független szakértői véleményt, ezt elutasította a francia cég, azt mondta, hogy nem járul hozzá. Atya Isten. És onnantól kezdve csönd van, akár hova fordultam, az orvosom is megpróbált mindenben támogatni, semmi nem történik, hárítanak, tehát mindenre azt mondják, hogy ez egy szerencsétlen véletlen, hogy 14-szer kellett engem megműteni, minden teljesen véletlen. Tehát én egy szerencsétlen véletlen vagyok, azt mondták magyarul. Aha. Hát ez nem egy egyszerű élethelyzet.
igazából. Na jó, de legalább túl vagy az egészségügyi részén nagyjából, nem? Hát hogy... nézd Balázs, ez olyan dolog, hogy az első műtét után fél évet voltam fél mellel. Aztán ugye 2010-ben kiderült ez az egész, hogy mi történik, akkor mind a két implantátumot eltávolították, akkor fél évet két mell nélkül, amiből kiveszik az implantátumot, azt ne tudjátok meg, hogy az hogy néz ki az a mell. Hát fél évig, mint egy torszülött kb. Úgy éltem, majd visszarakasztam ugye az új implantátumot, amire megint csak örök garanciát vállaltak. Aztán ugye a reakcióba lépett a szervezetem bele a szilikon miatt, akkor utána azt megint fölnyitották. Idén még nem volt műtétem, március közepe van, de még semmi nincsen kizárva, mert 2007 óta minden évben van műtétem. Na jó, figyelj, segítek, jó? Hát odaadom a számot, aztán meglátod, hogy jó, mész el valamire. Hát, köszönöm szépen előre is. Ha tudod, bele se vágsz ebbe az egészbe, mi? Nyilván. Hát persze. Igen. Jó van, milyenek a kérdéseink, Jani? Első kettő könnyű. Könnyű? A harmadik. Könnyű? Meglátjuk, jó? Jó. Na figyelj, nyakbalkasztó vagy passzartóért így szól az első kérdés. Mi az angol rövidítés az Észak-Atlanti Szerződés Szervezetének? Ez így bonyolultan hangzik. NATO. Úgy van, ez a NATO. Sugnak itt közben nekem, úgyhogy... Na, kisugod. Itt a férjem és az egyik emberünk. Oké, menjünk tovább? Igen, próbáljuk meg. Így szól a második kérdés, dedikált egéralátét. Mi okoz nehézséget annak, aki diszgráfiás? Milyen még egyszer, ne haragudj? Diszgráfiás. Diszgráfiás. Írás. Írás. Így is van. Jó, hogy ott van apa. Irodalom nem annyira könnyű. Lehet, hogy érdemes megállni, nem? Megáll. Nem könnyű? Hát, akkor álljunk meg, mert ez így jó nekem, tökéletes. Irodalomban nem vagyok otthon. Ez így inkább megvan. Mert igen. Ugyan, mert csak azért. Jobb, de az megen. Óra, te. Nem, ez nehéz jó, kérdés. Ne, ez nehéz, tényleg most én se rángatlak bele. Szoktam, jó, szeretem a hallgatókat ilyenkor, nem tudják csinálni, de ez nehéz. Jó, akkor megvan az egérrelátét és megvan a nyakbalkasztó, jó? Ezeket köszönöm dedikáljuk, szépen. És küldjük neked. Köszönöm szépen. Ja. Erika, okay. Köszi. Én köszönöm, szép napot, sziasztok! Hello, hello! Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. 8-as főúton Veszprém előtt trafi, mindenki vigyázzon, mert mérik a sebességet. Ezt Attika küldte nekünk. 5 perc van, 9 óra, jönnek a hírek, aztán itt vagyunk mi is. 9 óra, 10 perccel, hello mindenkinek, jó reggel, drága Morning Show hallgatók, itt vagyunk, SMS számunk változatlan 06 70 645 00 00. Feri hazajött. Avicii. Avicii-ből. Így van, úgyhogy újra hárman vagyunk kiegészülve, felszerelkezve, hál' Isten, ugye, egy csomó mindennel, úgyhogy a következő tudom, lengés pár évben nem lesz baj, ha esetleg valaki alfa alkatrészt keres, de emellett hát kulturális jellegű túra is volt az alfa szervizeken túl, ugye? Igen, tehát egy csomó mindenre. Bontó, szerviz, tréler, benzinkút, hazajövetel. Hát, hogy Veronában a Julia Erkély alatt megálltunk, érted az utánfutóval, hát úgy fotóztak a turisztok, hogy öröm nézni. De direkt? Persze, igen, ja, oda bekanyarodtunk, a világ legnagyobb biznisze, kitalálták a srácok azt, hogy ez a Julia Erkélye. Semmi köze hozzá. Aha, nyilván semmi. Viszont van egy darab bolt mellette, egy akkor, mint a stúdió, ahol csak lakatot árulnak. De és jó. Van egy kapu mellette, ami nyilván tele van lakattal. Aranyáron mérik a lakatot. Mit vesz az ember? Ott nyilván mindenki vesz egy lakatot. Hogy a szerelmével szépen. Gravíroznak is? Igen. Hogy igen. Hát, hogy mekkora biznisz, igen. Ez a Verona Julia fal egyébként, ugye így hívják. Hát tényleg kiábrándító. Egy kis udvarban. Egy nyomorúságos kis erkély, és állsz, hülyén nézed, de hogy egyébként igen, nem voltam, csak láttam róla a képeket. Hát, de mekkora biznisz? Nagyon. Itt mondta. Itt kérdezte. Itt mondta. Lakat pedig itt is gravíroznál. De raktatok? Nem raktuk fel. Nem? Nem, de vettünk, képzeld el. Igen? Igen. Majd nem tudom, nyakban vettetek le? Belőle. Hát a vasak mellett el. Egy jó kis, hogy hívják. Vasfűrészen neki esti, aztán lehozni egy pára. Igen, meg ilyen cetliket is raknak, nem? Ilyen kis üzenetcetliket is föl lehet rakosgatni mindent. Igen. Örökké sírig tartó szerelemmel, Feri. Küldjetek egy alfa szerelő rohadtul. Nem, azt nem kell küldeni, nehéz, nem azzal voltunk. Nehéz az utunk, gyerekek, nehéz az utunk, küldjetek szerelőt. Ja, nem, tényleg fiatal voltatok. Igen, egy 500-as fityóval, a legjobb bugyikék, nagyon jó, majd hozok képet. Írta valaki, hogy tudod, miért van az alfán hátsó ablak... ablak tudom, hogy lefázzon a kezed, igen, ha tolod. Hátsó ablakfűtés, lefázzon a kezed, ha tolod. Majd abba házit kérdezzétek meg 10 előtt, hogy ki húzta haza a drága japán csodáját egyszer a Balatontól. Igen? Aha, igen, kis alfával, Istenem. Az a hoztad?
Jó, hát te, jó, hát persze, hát neked is lehet egy zöggenőmentes utat, hát hál' Isten pont akkor volt, mikor húznod kellett. Kipróbált tegnap meggyőzni arról, hogy milyen szép az Alfa GT? Ja, tudom, igen. A régi, a műsor a főszerkesztő. Az enyém meg. Mondjuk az nem csúnya. Hát azért az... Azért az ő Alfáj... Nem mondta, ez a világ legszebb autója, mondom, Gábor, hát nagyon szép az Alfa GT, de hát azért... De nagyon-nagyon jót vitatóztam. Neki az a világ legszebb. Persze, nem szép, megmutattam. Igen. Elhivatottság, szeretet, szerelem, egy autó. Szép az. Ennyi. Az kell. Nekem is egyszer megmutatta. Ja. El is akart vinni, de mondtam, szép, de inkább megyek a buszhoz. Megyek a buszhoz. Ez biztos elviszél. Hát azért az nem biztos, de mindegy. Na gyerekek, képzeljétek, mi történt, kimostak egy gépi macskát, már hogy egy macskát géppelünk, inkább így mondom, Jézus, nem egy gépi macskát. Csodával határos módon túlélte, 50 fokot él túl a macska. Nem már, szerencsétlen. De kímélő programom volt, nem, vagy? Berakta a szennyes ruhát, nem vette észre az állat 27 éves gazdája, hogy amíg a szennyes ruhát rakosgatja, addig besúran állt a mögött a macska. Van egy ilyen szokásuk. A gép, de miért mennek a macskába? Nagyon szeretik az ilyen kicsit szűkebb, ilyen rejtettebb helyeket, ami ráadásul, hogyha ki van bélelve valamivel, az nekik ideális hely. És mi azzal szoktunk szórakozni, nem szórakozunk, bármikor, amikor csomagolunk. Ki van rakva egy doboz a szoba közepére, vagy kinyitsz egy bármekkora kis kuffert, bármilyen sportáskát, macska abban a pillanatban. Súgy, már benne is van. Ha egy pulóver vetettél, akkor pedig külön. Akkor meg véged van, akkor is akar jönni. Ha akkor összeszarja, úgy dolgozik. Dehogy is, ne. A macska nagyon tiszta állat egyébként. Igen. Bemászott, ájult volt, amikor kiszedték, és a szomszéd megpróbálta mesterséges lélegeztetéssel feltámasztani. Hiába az állat nem mutatott életjelet. Bátor. Elszáguldottak vele a legközelebbi állatorvoshoz, akinek sikerült visszahozni az életbe a macskát. Hogy azt nem tudjuk, de jól van. Egyébként a macska. Hazavitték, és az első az volt, hogy megint beugrott a mosógépbe. De akkor már nem mosták ki, tehát a macska kicsit ráfűzött. De nem úgy van, hogy telenyomják vízzel magát a dobrészt, hogy ez nincs tele? Teljesen nincs. Nem, teljesen. Tehát mindig van benne egy kis levegő. 50 fok, hát azért az elég forró. És képzeld el, hogy ott állott a gazdja, hogy mennyi, 600, 800, legyen 1000 fordulat per perc. Hát, hogy igen, azért, és a centrifugás. És akkor látod a szerencsétlent bent, tehát hogy az borzasztó. Nyilván itt valószínűleg az lehetett, hogy közben megállítottak, hogy ilyesmi, mert a centrifugás nem élte volna túl a szerencsétlen. De vajon a macska tudta egy ideig, és küzdött, mint a hörcsök a kerékben, tudod? Tehát egy ideig mész. Vagy futott benne? Tehát egy ideig rájössz, hogy rossz helyen vagy, és elkezdesz futni. Hát, vagy végig aludta az egészet. Vagy elájult az elejét, valószínűleg. Rettenetesen szívósak, tehát hogy de annyira, hogy ez valami elképesztő. Emlékszem, volt annak idején Budapesti Repülő Vállalatnál, amikor befejeztük a tanévet, és az ottani, a Csőszinten volt egy ilyen kis géptan tantermünk, ott tartottuk a foglalkozásokat, és véletlenül bezártunk egy macskát nyári szünet után, jöttünk vissza, nyitottuk ki, szedtük le a lakatot az ajtóról, macska rettenetesen soványa, de kijött. Valami nedvességhez hozzájutott, hogy nyilván értette ipari vállalatot, hogy csöpög ott innen. Na, ügyesek a macskák, igen. Rettenetesen szívósak. Még nem szeretem őket, de nagy túlélők. Nagy túlélők. Én olyan kíváncsi lennék arra, hogy hányan csinálnak úgy a kis háziállatukkal valamit, ami ugye hát nyilván emberi butaságból történik, mert a gyerek néha hallott, hogy megeteti, megitatja, vagy saját magával, de hát nyilván rengeteg olyan állatorvos van, akihez úgy visznek be állatot, hogy nem tudja elképzelni, hogy került az állatba. Vagy az állati szereket kezdik el gazdák használni, vagy ami jó a macskánál, azt használja a gazdája van is. Ilyen. Tehát, ugye ezek nem kerülnek annyira nyilvánosságra, vagy nem látnak ilyen cikkek annyiszor napvilágot, de biztos vagyok benne, hogy nagyon sok kutya, macska nyelle a gazda hülyesége miatt. Vagy történik vele valami, vagy rázza meg áram, vagy öntik le, nem tudom mivel, savval, vagy bármivel. Azért, mert a gazda hülye, ugye? Csak ezt nem tudod. Egész egyszerűen, mert hogy... Jó volt ez a szemőcskerém rám, jó lesz a kutyára. Igen, vagy elkezdesz valamit használni, ami a kutyánál jó. Tedd rán, öcsém, mindenre jó. Szórom. Így van, aszpirin neki is. Hát egyébként szokott ilyen lenni, tehát hogy vagy őszintén előfordul, akinek van kutyája, macskája otthon, hogy azt tudhatja, hogy bizonyos gyógyszerek, hát aranyárban vannak. És olyankor az ember azért megkérdezi, mondjuk az egészségügyben dolgozó rokont, barátot, barátnőt, hogy tud-e olyan gyógyszert, aminek ugyanazok a hatóanyagai, mint annak az állatok számára kifejlesztett készítményeknek, mert hogy ez esetleg olcsóbb.
Van ilyen. De és ez mire volt jó, vagy mire szedte, vagy hát, mire akartam? Nem, nem az a lényeg, hogy olcsóbb egyszerűen. Tehát, hogy de érted, jó, de hogy az arányok neki is úgy, ugyanazok? Ez az, tehát, aha, hogy itt aztán már lehet hibázni. Tehát, hogy az a gyógyszer, az nem állatnak lett kifejlesztve, hanem embernek lett kifejlesztve. Hiába ugyanaz, vagy hasonló hatóanyag, nem biztos, hogy hát működni fog az állatnál. Mennyi, 5 kiló? Érted? 5 kiló egy átlag ember. 4-5 kiló. Ott azért kell súlyozni, érted? Tehát, hogy már nem csöpög az orra, viszont a szőre is kihullott. Tehát, hogy... De mit amilyen, van valamilyen, mit amilyen atkaülő? Igen. Aha. Van. Vagy bármi. Ami ugye jó mondjuk a kutyáknak. Hány gazda kezdél ugyanazt találni? Ugye? Tehát amikor te állatorvos vagy, akkor ugye te találkozol a pacienssel is. És biztos, hogy nagyon sok olyan történet van, amikor a kutyával kezdesz, vagy a macskával megetetni, majd mert nálad hatott. Vagy a macskánál és a kutyán állhat, és a gazda elkezdi szedni. Nem? Tehát aki ilyen nagyon szimbiózisban él az állatával, hogy észrevesz valamit a kutyán vagy a macskán, hogy az jól működött nála, biztos vagyok benne, hogy nagyon sok ilyen történet, hogy elkezdik ők is szedni, vagy ők is használják. Tehát akkor ugye összeforsz a saját állatoddal. Nála működik a kék pirula, nála is mennie kell. Igen, úgy a kanyától fényes lesz a szőre, akkor te is elkezded enni, hogy a hajad fényes legyen. Egyébként igen. Jó, mondjuk talán az élesztő mondjuk nem probléma, mert mondjuk az erre tökéletesen megfelel. Tehát, hogy van ilyen. Én például azt mondja, hogy a zöld kajlóhéj kivonattal voltam így. Hogy ezt magunknak vettük, aztán mégsem fogyott, és ezt írták fel, ezt mondták, hogy adjuk a kutyának, mert nagyon jó ugye az ízületekre, a porcokra. Aha. És aztán meg is kajálta, sőt, imádta. És működött. Zöld kagylóhéj. Aha, a zöld kagylóhéj kivonat. De adtál a macskádnak, hogy jobbak legyenek az ízületei? Így van, és működött is a dolog. Igen? De frissebben mozgott? Vagy? Már két lábon jár az ott. Köszönöm kis gazdám, fölnézett rá, fölpattant két lábra, és keringőztetek egyet a rajtszobába? Lehetett rajta látni a mozgással? Persze, az jobb volt, mert ugye már fájdalmas volt számára, de boxereknél előszokott ez a dolog fordulni, sajnos ott vannak ilyen ízületi problémák bizonyos kor után, és már nagyon nehezére esett a járás, és akkor elkezdtük neki ezt adagolni szépen, és szemmel láthatóan javult. Vagy a fájdalom küszöbét blokkolta, vagy valami történt vele, igen. Én egyszer hallottam egy olyan esetet, hogy volt egy pali, nem tudom, hogy igaz vagy nem, hogy atkaölőt adott a kutyának. Uh-huh. Atkaölőt adott a kutyának, és a szertől egyébként a kutyának elkezdett nőni a szőre. És a hülye azt gondolta, hogy de ez is lehet egy ilyen állatorvosi legenda, amit az állatorvosok mesélnek. Ugye hülye azt gondolta, hogy ő már kopaszodott, ezért ő beadta magának az atkaölőt, hogy hátha ugyanaz a folyamat lezajlik, ami a kutyán. Hajam is kinő. Mert észrevette, hogy az atkaölő mellékhatása az, hogy a kutya elkezd dúszört növeszteni. Mondta az ember, hogy itt a megoldás. Hullik a hajam. Beadta magának az atkaölőt, és várta, hogy kinőjön a haja, és tönkrement az idegrendszere, Jézus. És kórházba is szállították idegrendszeri problémák. Hogy most igaz vagy nem igaz, nem tudom. Na ilyen esetekre gondolok, amikor észreveszed a kutyát, ez működik. Ez jó, fényesebb lett a szőre. És a gazda elkezdi enni. És szerintem ebből ez a durvább. Mert ha embergyógyszert használsz mondjuk állatnál, akkor nem. Azt mondod, hogy de ha állatgyógyszert használsz ember, tudod, mert ugye kicsit csikora bele, biztos galand. De nem baj, itt van a macskának a féreghajtója, érted, bekapodok belőle. Ő meg hány kiló? 3, én meg ugye 60. Én olyat is hallottam, hogy a kullancsülőszer azért rácsöppented a kutyára. Igen. Én hallottam olyan gazdáról, aki fogta, ez ugye vagy tubusból nyomott ki, vagy igen. Nyakörvet raksz, tehát többféle dolog van, bolhaülő, kulancsülő, kicsit a szőrét, és a becsöppented. Én hallottam olyan gazdát, aki becsöppentette a füle mögé, a hülye barom. Hogy hát a nála is. Ugye én voltam, nekem volt kutyám, én nagyon sokat találkoztam. A lánykortól. Nagyon sokat találkoztam kutyás gazdák, ugye patakparti sétálás, stb. De megvan a megoldás. Letekerte, becsöppentett. Hát a kutyának működik, neki is működik. Volt kullancs, nem volt kullancs. Nem volt kullancs. Érted? Hát segített. Működik. Hát és a kutyánál működik, nálad is működik. Ennyi. És a füle mögé becsöppent, mint egy jóféle parfümet, tudtam. Csuklóján is összetekerte. Nem, hogy mire képes az állat, vagy mire képes inkább az ember. Óriási. Szegény. És nem kérdeztük, hogy működött-e. Igen, fura ez a másodlagos felhasználás. De hát, ha egyszer sokban van. És gondolod a gógy, mire kiszúrt, hogy nő a kutya szőre az atkaölőtől. Hát, ugye? Hmm. Hát én nő az atkaölőtől. és elkezdett. Valamilyen féreghajtást is így csinálják? A be, simán. Ugye a kutyánál az tabletta volt. Tabletta, én úgy emlékszem. Igen. Ugye belenyomtad a szájába, tabletta. Hát ez is egy rendszeres dolog, ugye.
tényleg folyamatosan, ugye az ember időről időre mindig ad a macskának, ad a kutyának, ott is ugye megvan, ugyanak megkészítve ezek a kis tabletták, hogy négybe lehet őket szépen törni az állat testsúlyának megfelelően. És akkor figyeled, hogy nyilván kiszámolod magadnak, hogy egy kisebb kupac kell már hozzá, érted, hogy egy szép emberes termető, mint egy 100 kilós férfinek, azért már adni kell abból a... De 40 darab. Kapdoshatod egy darabig. Közértes vagyok, nem is gondolnátok, hányan esznek kutyakonzervet, mert olcsó és egészséges a reklám szerint. És a közértes megkérdezi, hogy ki lesz? Mert ugye ezt még nem tudod, hogy ki a felhasználó, de gyanítom, hogy egyébként. Én ettem már egyébként, én férfiasan bevallom, hogy én már megkóstoltam annak idén, és nem mondom, hogy rosszabb volt, mint egy IQ-s konzerv, a klasszik, ugye, a homicsi. Milyen ízesítésű tettél? Gyakorlatilag mindent felé. A kedvencem a ragús volt, a bárány ragús. A teri a kis csirke. Van egy állatorvos hallgatónk, aki itt van. Dr. Király Péter. Hello, Péter, jó reggel. Sziasztok, jó reggelt. Hello. Hallgattad itt az eszmefuttatásokat? Egy picit hallgattam, és jó néhány dologban ki kell, hogy titeket javítsalak. Na. Mert azt a történetet valóban én meséltem a kedves kolléganődnek a atkaölőről, de az nem úgy volt. Ez egy őszülő, ráadásul egészségügyi. Ez a kullancsölő, a kullancs vagy az atka, ez melyik? Ez az atkaölőszer, amelyik egy ilyen büdös petróleum szagú szer. És az hölgy azt vette észre, hogy az úszkárjának fekete szörnő azon a területen, ahol bekente. Na és akkor indult el a fantázia, hogy ő is őszül már kezd idősödni, hát mi lenne, hogyha saját magának is bemosná a haját, de tripla vagy négyszeres vagy ötszörös töménységben mosta be. Úgyhogy amikor már kettős látása volt, és elég erőteljes töménybolygott, és kihívta a mentőket, hát akkor gyanította, hogy ez nem fog működni. Amikor egyébként ezt el szoktam mesélni hölgyeknek, főleg szőke hölgyeknek ezt a történetet, mindig megkérdezik, hogy na és befeketedett a haja? Hát mondom, ezúttal is érte rádión keresztül mindenkinek, hogy nem feketedett be a haja a hölgynek. Figyelj, és ez a kullancsos történetet, ezt hallottad, hogy ezt is csinálják? Én ezt kutyásoktól hallottam konkrétan, hogy becsöppenti a fülem mögé. Ezt nem hallottam, de a napokban egy állatorvosi fórumon mesélt az egyik kollega, hogy ugye odaadta ezt a fiolát az illetőnek, az idős nyugdíjas nének, hogy tegye a kutyára. És jön vissza pár hét múlva, és látja, hogy ott van valami fura fityegő a nyakában, és hát ezt szépen átlukasztotta magát a fiolát, és egy odanyag akasztotta a pórázára fityegőként. Hát ő rárakta a kutyára, csak ezt a tegye tartalmát. A kullancsölőszer? Magát a fiolát, így van, a műanyag fiolát rá akasztotta a kutyára. Ugye, amikor így hoznak ilyen állatokat neked, hogy lenyelte, megette, akkor azért gondolom te is érdekesen nézel, mert ugye kórházakban, az emberi gyógyításban is azért állnak sokszor értetlen röntgenképek előtt, hogy hogy kerül bele a gyerekbe, hogy kerül a felnőttbe. Tehát ez gondolom állatoknál ugyanúgy megvan, nem? Hát igen, se szer is se szám, amikor fonalat nyel az állat, és a spúrni is lent van a gyomrában, és az ember csak húzza és húzza és húzza, és még mindig nincs vége. De volt olyan eset, pont ez az esztendő úgy kezdődött, hogy egy 8 kilós körüli foxi kutya hasi panaszokkal érkezett hozzánk. Hát így az ember mi gondol biztos, hogy szilveszteri túlzabálás esete, vagy éppen székrekedés. Picit pucsított a kutya, de úgy is igazából nem éreztem tapintással a hasában semmit. Csináltunk egy röntgent, és a röntgennel derült ki az, hogy ennek a 8 kilós kutyának a pocakjában egy 10 centis hústű, egy húspék volt benne. Óriási szerencséje volt, mert a húspék a gombos végével a végbél irányába indult el. Úgyhogy egy nap múlva tulajdonképpen egy nagyon egyszerű kis mozdulattal, finom borításban ki tudtam rántani a végbeléből ezt a hústőt. Óriási szerencséje volt a kutyusnak. Nagyon sok a hülye gazda, mi most így finoman szólva azért, akik így, tehát így mondasz neki valamit, ami számodra egyértelmű, és nem annyira tudja megugrani, nem? Ez igaz, amikor az ember paraszint ad mondjuk székrekedés miatt, és ilyenkor visszajön egy fecskendőbe felszívva, hogy hazamegy, akkor adja be neki, és akkor jön hisz, hogy hát doktor tűt nem adott hozzá. De miért? Hát az izmába akarom beadni. Mondom, inkább ne. Van, aki a védőgallért, ugye a műtét utáni védőgallért, például fordítva rakta rá a kutyára, magyarul nem előre nézett, hanem hátra, fel szerencsétlen kutya egy hétig, de állandóan botladozott, nem tudott normálisan. De volt olyan is, aki a féreghajtott végbébe próbálta a tablettát beadni, szóval vissza, hogy mindig kikakilja a kutya. Hát. Na, de hála Istennek itt azért Káposztás megyeren, ahol én praktizálok, itt azért nagyon-nagyon felelős és gondos gazdik vannak,
és ő számukra most meghirdettünk egyébként egy Guinness rekord kísérletet, ami április 5-én lesz. Ennek a rendezvénynek a Rex Kutya Otthon Alapítvány állatszigete ad helyet, és ennek az a lesz a lényege, hogy egyszerre 500 kutyának fogunk különböző ilyen vezényszavakat mondani, és a kutyusok állnak, ülnek, fekszenek, szomorúan néznek egyszerre. 500 pacsi napja az lesz ennek a programnak a címe. Egyébként a rex.hu honlapon el lehet olvasni ennek a részletet. Ügyesen tolod, jó, igen. Kicsit elkezd, nagyon klasszul. De nem rossz. Témát váltva, de jó, hát ha már adásba kerültél, akkor toljuk egy kis reklámot, persze. Így van. Nincs ezzel baj. Jó, hát akkor itt valószínűleg értelmesebb gazdák lesznek, ugye? Tehát hát ez, igen. Itt egészen biztos, hogy a krémje fog összegyűlni a gazdiknak. Akik egyébként egy kis előbulit is szeretnének, azok már most jöhetnek 22-én. Na, a világra. Oké. Hogyha ez lehet a reklám helyen. Hát az volt, hát igen. Most már utólag. Oké, Péter, jól van. Jó. Nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál. Bocsánat, egy utolsó történetet azért hadd meséljek el, hogy az állatorvos hogyan lehet élet-halál ura. Hogyan lehet emberi kapcsolatoknak is a megszakítója. Pár évvel ezelőtt én allergia vizsgálatokkal foglalkozom vakarozós kutyákkal, és egy ukrán nyelvtanár, ezt idézőjelben mondom, járt nálam, és ez a ukrán úriember egy allergia tesztet rendelt meg a kutyáján. És kiderült, hogy a kutya az humán hámképletekre volt érzékeny, magyarul a saját gazdájára, a gazdának a bőréről leváló hámsejtekre. Ez beszippantja és viszketésben nyilvánul meg ez a dolog. Na, lényeg az, amikor ezt tudattam vele, akkor kifordult egy tolmács segítségre, kiment a váróba, sikoltozás, csapkodás, ajtócsapódás. Jön vissza a fickó, és kérdezi, hogy mi történt? Azt mondja, kirúgtam ezt a büdös kurvát. Mondom, de kicsoda? Hát a csajomat. Mondom, de hát miért? Hát azt mondja, azt mondta a doktor úr, hogy a humán hápképletekre érzékeny a kutya. De mondom, hogy nem feltétlenül a hölgyére, lehet, hogy a kedves úr, majd hogy ön, azt mondja, az biztos, hogy nem. Amióta ez a nő megjelent, ez a tofka, azóta vakarozik a kutya, úgyhogy inkább kirúgtam biztonság kedvéért. Ez próbálta legjobban, hogy vannak más megoldások is, de arra már nem volt kíváncsi. Választott a két házi kedvenc között. De működött, a nő volt a hibás, visszajött utána hozzád, mondd, hogy tényleg jó volt, mert a kutya azóta meggyógyult, nem tudod? Ezt nem tudom sajnos. Hát igen, ennyire fontos tud lenni a kutya. Amióta összejöttünk, én is vakarozott, csak én aludtam. Igen. Egyébként az a macska, akit kimostak, az is nálunk volt. Az idős hölgy nagyon, nagyon aranyos volt, mert elmondta, hogy azért doktor úr, az volt az ezer szerencse, hogy kímélő programot kapcsoltam be. És kevés öblítőt használtam. Kevés öblítőt, arra lett figyelmes, egyébként kicsit karcosan mos a mosógép. Ezt hitte először, hogy a férjének az öve maradt benne, de aztán látta, hogy a macska próbálja meg fölvenni a fordulatszámot, és akkor jelezte neki, hogy édes cicukám, ne izguljál, mindjárt, amíg a mágnes zár kiold, addig még egy picit várnod kell. El tudom képzelni ezt a szituációt fordítva, hogy macska lennék, és látom egy tátogó néni velem szemben, ott magyaráz valamit, miközben én nyakig vízben ülök. Hát, igen. Nagyon kalandos az állatorvosi praxis. Már csak az öblítés és a centrifugálás van. Azt már lerövidítem. Tarts ki, kis barátom, igen. Péter, köszi neked, hogy csörögtél, köszönjük, ciao. Köszönöm, hogy hívtad. Hello, király Péter állatorvossal beszélgetünk, köszönjük szépen. Na hát akkor ebből is kiderült, hogy általában ezek a problémák a gazdikra vezethetők vissza, nem az állatra. Azért ahhoz nagyon okosnak kell lenni, hogy a féreghajtót végbélen keresztül próbált beadni a kutyának. Hát gondolod, ott jön ki, akkor biztos ott van. Igen. Honnan dugnád? Üldözöd a kutyát, és nem érti a kutya, hogy miért turkálsz a fenekében. Igen. Nem? Na, nyisd már nagyra a szádat te, hát tárts már ki jobba. Igen. És az ilyen gazdi biztos azt is mondja, hogy hát ha már neki, akkor egyet magamnak is. Kaptam. Nagy baj nem lehet, akkor már féregtelenítjük a családot. Jó Isten. 9:30 múlt pontosan, 1 perce várunk friss közlekedési híreket, mi pedig jövünk a hírek után. Morning Show. A Klassz FM-en. 3:40 múlt 3 percet. Csabi, hello, jó reggelt! Jó reggelt, szevasztok! Szállingozik visszafelé mindenki, de jó. Hát gondolom, jön a Szabi, persze. Együtt voltunk Bon Giorno-ban, csak igen, nem látott engem. Na merre, csak itthon? Csak itthon voltunk, Rómaónak volt tegnap a születésnapja, és akkor szeretek egy kicsit együtt készültetem, az van, hogy apa hazadja a lovét, na vegyetek valami tortát meg ajándékot, aztán majd én is tapsolok, amikor meggyújtjuk a gyertyát, hanem akkor együtt megyünk, és együtt választjuk ki.
úgyhogy ez történt. És képzeljétek, elmentünk a Hard Rock Caféba és az Iron Maiden koncertre adtunk belépő jegyet ennek a gyermeknek. Örültek ki? Fú, nagyon. Igen? Ugyanis tavaly elkezdte ő hallgatni ezeket a zenéket, ezt egy kicsit zizi lett tőle, tehát mondtuk, hogy jó, akkor most álljunk le, nehogy aztán itt az legyen, hogy már 8-9 évesen megbolondul, és aztán nem is számított arra, nem is tudta, hogy jön az Iron Maiden arra, meg főleg nem, hogy ekkora bizalom van felé, hogy még egy koncertre is elvisszük. Ez mikor volt? Mikor adtátok oda konkrétan? Vasárnap adtuk át neki. Jó van. Mert tegnap beszéltem róla reggel, hogy, hogy visszadul az Iron Maiden koncertre. Jó van, nem tőlem tudta meg. Hálad, apa! Ebben döntöttél egy meglepetést. Hallod, apa, Jani mondta, hogy most kapom az Iron Maiden jegyet. Azt kap valami ilyen plüss macit, vagy nem tudom. Mennyi idős? 9 éves. És tavaly még azt kapott? Egy plusz macét, nyugtass meg, hogy, aha, hogy négy öt éve már nem ezt kapja. Hogy megint kap egy cofot, meg egy kis szoknyácskát, meg egy lapcipőt. Lehet, hogy eszébe jutott, hogy kap egy szólógitárt, de azt se kapott. Na de akkor mentek koncertre, ez jó. Jó lesz. Ez jó. Jaj, de ott fogunk ülni, menj egymás mellett. Klassz lesz. Jó lesz. De azért ilyen paperosan ülve? Ezt kell, Jani is mondta, hogy ez minek ott? Tombolnak, headbangelnek, nem? Én szívesen tombolnék, headbangelnék, viszont nem látnék semmit. És főleg a gyermek sem látna semmit, azt meg nem akarom, hogy ő ülj csak le, fiam, majd jövök közé, és csápolok egyet. Úgyhogy leülök, megnézem, valószínűleg azért fel fogunk állni, nem egyszer? Persze, és megoldjuk és majd. És Romeo, a leszek Móni másnap, nyakába, az is biztos. Én meg a tiédbe. És akkor mindenki lát. Én is ültem a gáncon, persze, ott tolonganak, ott jönnek, mennek, jó, ülve, leülsz, kis söröcskével, papással. Papák. Kis paperosan, leülsz oda, érted, hallasz, látsz, nem kell tülekedni. Persze. Mit csinál, nem kapod el a feelinget, oda kell, mert középre bemenni. Jó, közel fogunk ülni. Feri, ez nem egy best of koncert, ez metal, itt életveszély van, hallott? Ez a életveszély, adjál már. Húsdaláló, bocsánat. Nem is középre, ott a minimai kulcsöntörésed, ott bedarálnak, ott vagy pogózol, vagy nem, gyerek, bekapnak, megrágnak, kiköpnek, tehát, hogy érted, valakinek az élet volt, amikor először mentem Iron Maidenre, és emlékszem rá, hogy el akartunk menni teljesen az első sorokba a bátyámmal, a felé nem jutottunk, és nem láttunk semmit, ezért aztán gyorsan hátra mentünk, hogy legalább lássuk messziről a színpadot. Én 13 voltam, csak akkor nem jöttek. Akkor mentem ki először Iron Maiden. Te egyedül ott volt, zenekar. Nem jöttek, vártam őket rohadtul. Na, hívjuk a nap hallgatóját akkor gyorsan. Jó? Jó. Jó, legyen. Legyen így. És te magad tárcsázol. Ha mondja, hogy morning show, kapa Andy Jimmy-t. Készültél? Vannak újak? Hát nem viccezel. Na, jó neked. Nem? Most se? Nem? Hát, ugye? Ennyi? Uh-huh. Talán ez az utolsó. Végen. Talán nem. Nem. Ez nem sikerült. Csabikám, újra remek zenék? Újra remek zenék. Most megint csak nem a legújabbak közül fogok nektek ajánlani. Egy olyat, amit ismerünk már, de nem sokat beszéltünk róla, és én még nem ajánlottam itt nálatok, úgyhogy most ezt szeretném. Lana Del Rey nevét gondolom már hallottátok, a Blue Jeans-el futott be, ő vele ismerte meg Magyarországa az ő nevét. Egy nagyon-nagyon tehetséges énekesnő, és van egy dala, Summertime Sadness, ami szerintem az ilyen nektek való. Nem tetszik nekik? De pont. Pont nekünk? De, nagyon jó. De, tök jó. Én nagyon de szeretem. Annyira jó hangulatos zene. Nem feltétlenül mondjuk a Morning Show lendületében. Nem? Igen. Talán a hangulat. Igen, tehát azt gondolom, hogy a Morning Show lendületéhez nem illik, de a kívánság műsorban nagyon-nagyon jó hangulat lesz. Amikor mentek hazafelé kis autótokkal. Négy van. Ha megy még, akkor. Jó kis szám. És te rohadék, te szemét, te szép ussoljál már, ne haragudjál. Én húztalak haza Balatonról. Ezért akartam ezt a témát behozni, mert te japánt mondtál. A japán lenne, nem kellene húzni. Ha nekem milyen van, mi az? Ja, német. Na, ott van. Majd hallgatatod. Húzom haza, és hátba döf, érted? Abszolút nem. A végig... Köszönöm, még egyszer, köszönöm. Jó lesz az, szerencsét. Jó a dal, sütkint a nap, Feri majd ott áll a kocsi mellett, hallgatja, miközben jön az autómentő. Bizony. De tudod, mi van, nem is a Feri úszta, csak azt mondja, figyelj Csabi, lerobbant az alfám, de csinálj, hogy ne te húzz el, előreállok, hogy rudat tegyünk be, egy toljál már fel az elmentő zsemeket. És körbetekedjük kötéllel, hogy úgy látszódjon, mint a kötél lenne. Hallod, toljál már föl Pestre. Csinálnék egy fontot a Facebook végét, a klubban még úgyse láttam. Egyébként ennyire vicces látvány ritkán van az utakon, tehát hogy egy ilyen két személyes, éppen hogy látszik az úton autó, tehát olyan lapos, meg olyan kicsi, és húz egy ilyen na, micsoda hatalmas, micsoda nagy hát a kombit. A gépeket is ezek a kis lapos autók húzzák, érte? Hát azokban is micsoda, hát micsoda, micsoda erő van. Nem ugyanaz a párhuzam.
Azt hiszem azok is talán olaszok, nem tudom. Mi van a Kylie Minogue-kal, jön hozzánk, azt hallom? Képzeljétek el, október 8, ha jól emlékszem a pontos dátumra. Ugye most van neki egy új lemeze, pont a napokban jelent meg. Játszunk is már róla egy új dalt, biztos hallottátok már, az Into the Blue. Ha, és akkor ezzel nálunk ilyenek új... nincsenek, Csabi. Ezzel, de majd. De hallgatod. Hát, jó, értem, hogy nálunk reggel nincsenek lemezenek, de majd lesznek. Szóval, hogy ezzel az új lemezzel turnézik, és természetesen a régi nagy slágereit is Locomotion biztos elének. Na, valószínű. De miért? Miért nem tol már ő ilyenek. A Rolling Stone sem állhat ki a Satisfaction nélkül. Szerintem Kylie Minogue koncert nincs Locomotion nélkül. Hát Kylie Minogue-nak azért volt azóta is, még hála jó Istennek. Hát van, persze, de hát Locomotion az hozzátartozik a Kylie-hoz. Na, jó van. Csabi jön a kívánság műsorral szépen lassan. Jó, 555-5500, ez Csabi telefonszáma, nagyon örül minden kívánságnak, lehet tőle dalokat kérni, mi pedig jövünk holnap pont 6 órakor. Szevasztok! Sziasztok! Ciao, ciao!